Köszönöm a követéseket. Szóval best, láttam mindent, best! Fucking hell! WoW Classic 3 kiegészítő. So fucking good, man! So fucking good! És 30-án már kezdődik a Season of Discovery. Szerveznünk kell egy guildet. Felhívom Kacit, hogy hogy áll az jól. Na, azt mondja, hogy a Season of Mastery az működik. Az a baj, hogy a Classic Plus és a Season of Mastery-t az gyakorlatilag összegyúrták egybe. Alig várom, hogy megvegyem a leszerefilm skineket egyébként, csak még nem kaptam kifizetést. Szóval, mi az, amit láttunk? Cataclysm Classic, WoW Classic Plus, Season Mastery 2, 10.2 lesz content, ez gyakorlatilag beigazolódott. Az órán leak, az kamu volt, Microsoft valami az volt, Chris, vagy Phil Spencer egyszer csak megjelent. Ezt behúzzuk, chat, mert ez technically, mert hogy a hero talentek a modernben, a Season of Discovery-ben az új healer dolgok, meg ilyenek, warlock tank, meg hasonlók. Nem spekek per se, de hogy majdnem. Várjuk meg a deep dive panelt, megvárjuk a deep dive panelt, hogy mit mondanak ezekre a dolgokra, aztán majd ennyit. Ezt nem említették, nem igazolódott be, Megemlítették a Diablo Immortalt. Erre nem fogadtam volna. Northern True Frostflake bugaló, az bejött egyébként, az szintén bejött. Chat, az a helyzet, hogy elég kurva szarul áll a bingo kártyánk, mert hogy eltaláltunk egy csomó mindent, csak you know. Nincsenek sorban. Fucking hell. Ez a survival game-et szoptuk, úgyhogy ez így nem. Szoptuk, ez így nem. Az Outdoor Restriction az még meg lehet. Ezt esetleg beúszhatjuk. Az Expo-t nem adom meg, az nem jött be. Fuck, ez sehogy nem jön ki. Ez most tök mindegy. Tök mindegy, hogy mi lesz a Deep Dive panelen, az nem jön ki sehogy. Beszoptuk a bingót, chat. Officially beszoptuk a bingót, ebből nem lesz bingo. Whatever, dude. Egyébként nem látjátok, de felraktam a Cataclysm poszteremet is, az itt van mögöttem fenn. Várjátok. Nem lett meg, nem revampolják oldalra. Ezt nem adom meg. Annyira nem revampolják, hogy megadjam. Man! Ez azért... Hát valljuk be, ez egy rohadt tökös bemutató volt. Az lenne a lényeg, hogy kijöjjön vagy keresztbe egy sor valahogy, vagy vertikálisan, vagy horizontálisan. Ez nagyon tökös bejelentés volt. Szóval Kajor, 3 kiegészítővel előállni, 2 gyakorlatilag klasszik kiegészítővel előállni. Megnézzük a WoW-hedet. Gondolom a WoW-hed is csak azt szedte össze egyelőre, amit láttunk, de hogy... Oh, pre-orders live! Na, lássuk. Jó, milyen cukizék petek vannak. 50 a base, 70 a heroic, nem emeltek árakat akkor, ez jó hír. That's pretty good news. Nem emeltek árakat, that's good. Ez a Warband dolog, ez nekem tetszik. Én nagyon reméltem, hogyha lesz account-wide repo, akkor ezt valahogy így oldják meg. Gyakorlatilag azt csinálják, amit a Star Wars The Old Republic, hogy az adott szerveren belül van egy családod, van egy családfád, amin elrendezheted a karaktereidet, és amíg annak a családfának a tagja az adott karakter, addig hozzáfér a main karakter
bocsánat, házához, ládájához, repjeihez, gyakorlatilag ugyanaz lesz, mint az Old Republic rendszere, aminek én nagyon örülök, mert hogyha szeretnék egy World of Warcraft karaktert, aminek nincs semmije at all, és egy teljesen tiszta lap, akkor lehetőségem lesz rá, aminek nagyon-nagyon örülök. Én szeretek egyébként teljesen clean karaktereket indítani. Igen, persze, de ugyanakkor szükség van egy helyreállító műtétre, így we are not screwing around with our story. Ja, igen, mert bazd meg az elmúlt 8 évben Denuszer máshogy csinált geci, mint földbe döngölte a storytellinget, szóval erre szükség van. Az helyreállító terv, de erre szükség van. Erre most nagyon komoly szükség van. Starsevészt, így van. Behozták a Starsevészt. What? Mit nézünk? Ez valami Diablo reklám? Jól látom, mindenki teljesen meg van örülve. Na lássuk, még egyszer akarom nézni ezt a... mi van a... War Within, Dragonflight nyilván. 70-es karakter boost, Raider olyan Stormlander mount. Ó, az előrendeli mount, az customizálható is lesz, nice. Upgradable Stormriders attire. Upgrade-elhető Preorder Gate, nice. Beta access to the War Within. Okay. Free day, early access to the War Within. Ez sucks. Ebből dráma lesz. Bazd meg, csak nem állták meg, hogy valami fasságot belerakjanak. Valami fasságot nem álltak meg, hogy ne rakjanak bele ezekbe a csodálatos hírek közé. Fú, ezt gyűlölni fogják az emberek. Ezt már most fogadok, hogy van egy 1000 upvote-os Reddit thread arról, hogy ezt a kurva anyátokba vigyétek. Engem nem érint, én meg fogom kapni valószínűleg a játékot jóval előbb, de az, hogy 3 nappal előbb a $90 változatnak az előrendelői 3 nappal előbb kezdhetik a kieget, mint mindenki más. Még a Heroicba sincs benne, a 70 eurósba. Ebből akkora dráma lesz, bazd meg. Már most biztos vagyok benne, hogy tele van vele a Reddit. Miért kell, geci? Előálltok 6 millió tök jó bejelentésre, és ezt kell belefosni a közepébe. Mindegy. Squad Stonehenge-ing. Egyébként minden más szempontból elég basic, de ez az early access, ez ki fogja tikkelni az embereken. Cataclysm Classic Site. Én a Cataclysmet is vártam, én ahogy ezt mondtam nektek is, meg ahogy mondtam a GameStar-os streamben is, nekem kimaradt a nagy része a Cataclysmnek, mert pont akkor mentem főiskolára, úgyhogy én örülök neki, mert megvárom. Ezt meg akarom nézni, ezt a trailert, mert végigbeszéltem egyébként a Hurricane-nek a Cataclysm trailerét, ezt nézzük már meg. Ezt nem néztem meg rendesen, pofáztam alatt végig. Úgy örülök egyébként, hogy felfogadták Hurricane-t, iszonyat trailereket csinál ez a csávó. Van 4K? Nincs, de 14p van. 104. Hogy csinálja ezeket? Jesus. Gilneas! Remélem a 3 következő kiegészítő valamelyikében Gilneas előkerül.
The God Kings. Én imádom az akcentusokat egyébként. Nice. Fuck yeah! Fú, de menő. Hú, de kurva jól néz ki ez a fél. Man, Hurricane tudja dolgát. Fucking hell. Köszönöm a követést, Gyura. Én a Firelands raidet annyira akartam élni, de pont akkor kezdődött a fősuli. Úgyhogy most biztos, hogy keresek egy gildet, akarok menni a Firelandbe. Remélem ezt a release nem kúrják el úgy, mint a Burning Crusade-et, és akkor tényleg fogom játszani. Ez a track a mai napig. Fuck yeah! Fuck yeah, dude! Én játszok mindent. Nem játszok sokat a klasszikon jelenleg. Én nem voltam soha szuper nagy Breath of the Lich King játékos. És én végigjátszottam a Vanillát, szóval a Vanilla alatt se játszottam nagyon sokat. Most fogok a Season of Discovery-t biztos, hogy megtoljuk. Meg a Cataclysm klasszikot is biztos, hogy megtoljuk, de én mellette játszom a modernet is. Mielőtt elkezdődött a BlizzCon, azt jelenti, a Warrior-omat szinteztem épp. Boy! Warcraft panel még mindig nem? Egy elég különleges ötlet, egy elég különös ötlet. És értem, hogy nem kifejezetten szabványos. Sok szempontból riszki, amit előhúznak. Sok szempontból riszki, amit előhúznak most éppen. De én örülök neki, hogy megteszik. Tehát, hogy szerintem szükség volt arra, hogy vállaljanak valami nagyot. Smells like Clone Fiesta, és I'm all for it. I'm all for it, girl. I'm all fucking for it. Már van is egy szép boxartunk. Ez a key art, ez gyönyörű. Bra. Ez a Free Day Early Access, ez sikerült agyon basznotok a lelkesedést. Na, ezt a key artot, ezt nem bányázta ki még valaki? Szép van. Unlock all transmog any karakter. Végre, for fuck's sake, dude! For fuck's sake, végre! Bármelyik karakteren unlockolni lehet a transmogokat. Már képünk van az új heroic talentekről. Nice. Szóval lesz egy extra talent row középen. Az lesz a heroic talent tree. Oké. És új ezek gyakorlatilag új spekek. Kapunk a spekeket a spekeknek. I really like this. I really fucking like this shit. Fuck yeah, dude. Fuck yeah. I really like this shit. Oh man. Mountain Theme for Warriors, Dark Ranger for Hunters, Keeper of the Groove Druids, Alone Chosen for Druids. A mage-nek találjátok már ki valami faszát, az ég áldjon meg benneteket. Fuck yeah, dude, let's go. Let's go. Earthen Allied Race Preview. És az mit tud? Milyen menő izéje van, Heritage Armorja van. That looks cool. They are dwarves. Dwarves with gems.
Sure. Indítok egyet, for shits and giggles. Remélem a kezdőterületük menő, aztán majd meglátjuk. Orbitin Cinematic, különböző expansionok. New Rune System for Class Spells. Ez már a Season of Discovery. Ó, itt vannak a felfedezhető dolgok. Aha, szóval lesz egy ilyen almenü, amiken fel tudsz szerelni rúnákat. Oké, that's cool. Ez biztos, hogy megtoljuk. Pláne így, hogy november 30-án indul. Hát fucking yeah, dude. Fucking yeah, dude. Úgyhogy november 30-án indul, az azt jelenti, hogy a 10.2-ből kivesszük már azt, ami van. Nyilván lesz benne bőven content, de hogy a felszínes dolgokat le tudjuk a 10.2-ben addigra. Én túl leszek remélhetőleg a vizsgálataimon addigra. Úgyhogy we gonna play this shit. We're gonna play this shit. Oké. Bármi még? Blizzard Press Kit Live. Ezt nézzük már meg. Ezt lehet, hogy akarom, mert nem tudom, hogy ez az overlay-em. Nem. Ez hova fog vinni? Ja, csak képböngésző. Az új raidet mutatja. Ja. Jó, it's fine. Az lényegtelen nekünk. 40 fős lesz ez a level 25-ös raid. Ez a level 25-ös 40 fő raid. Ez looks funky as hell. De én adom. Ezt én adom. That's fucking go, dude. Ja, hogy gyakorlatilag akkor azt fogja csinálni, hogy Black Fathom Deepnek összevarják a dungeonjait egy raidre. Én azt adom, nekem az megfelel az a megoldás. Technikailag újszerű content, újszerű rewardokkal, rúna rendszerrel, level 25-ös karakterkeppel. Nekem ezt tetszik, én ezt adom. Én ebben benne vagyok. A fact sheet-et megnézem, hogy a fact sheet-em. Köszönöm a követést, kedves Crimson. Ciao, ciao. Ez melyik... Ezt én meg tudom nyitni. Nincsen fenn Word-en, meg semmi. Ja, nincs benne, és ez egy oldal, csak a Cliff Notes a BlizzCon bejelentővel. Oh, dude! Fuck yeah, man! Ez kurva jól néz ki. Ez minden, amit bejelentettek WoW-val kapcsolatban, ez... Fucking hell. Fucking hell, dude. A Twink Junkrat skin még mindig nem tettem túl magam egyébként. Meg akarom nézni még egyszer a gameplay trailert. We stand the twink. We stand the twink. Én adom. Nekem nagyon tetszik ez a collab egyébként, szerintem kurva jó skineket csináltak. Az új játékmód is tök fun, ami a leszarafimes játékmód. Én adom, nagyon meg fogom venni a skineket is, mert ha megkaptam a kifizetéseimet. Sajnos most teljesen a bankszáma. A gameplay videót azt meg akarom nézni még egyszer. Meg is akarom állítani, nem is adok rá hangot, mert meg fogom állítani egy pár szemelet közben. A Diablo 4-es bejelentés, it's fine. Majd ha mutatnak valamit a kiekből, akkor majd izgatott leszek addig. Nem trékel. Nekem kb. Mindegyik skin tetszik egyébként, mert én játszok is egyébként mind az 5 híróval, aki kapta a lesser a film skineket, szóval I'm happy. Azt azért elmondom, hogy ez elég funky, hogy előrángatják a nerubiánokat közvetlenül azután, hogy Denusser egy hatalmas gőzölgő szarhalmot hagyott rajtuk, azzal, hogy így gyakorlatilag elvette a nerubiánoktól azt, hogy ők építették fel az Ice Crown Citadelt, meg mindent, mert it was the jailer, meg mindent a jailer rendezett.
Fucking hell. Remélem, hogy a Warby teamben helyre rakják a Nerubian Lord, mert fucking low. New Zone, SK7, remélem jól mondom ki. Fasz user az. Elég jól néz ki. Én nem vagyok egyébként végtelenül lelkes ezen zónákkal kapcsolatban, amik ilyen szuper sötétek, de tudom, hogy vannak emberek, akik nagyon szeretik az ilyet, ők nagyon fogják élni. Ez nem az én műfajom, de nagyon jól néz ki. Úgy néz ki, mint a Nerub mapa Heroes of the Stormból. Incidentally. Ez az Isle of Dorn, ez elég fun, ez elég jól néz ki. Az ilyen zónák az én műfajom. Hát szerintem lesz ott izgi dolog azért, de ez nem az én műfajom. Ezek a Dark Nerubian dolgok, ezek nem az én műfajom. A lore szempontjából, meg a story szempontjából érdekel, de nem az lesz kedvencem. The Ringing Deeps. Ez a Hello Fall tűnik a legérdekesebbnek vizuálisan egyébként, mert ez így próbálja ötvözni a BFA-ből, hogy hívták hogy hívták azt a druidás zónát? Nem a druidás zónára gondolok, ami ilyen nem is tudom hirtelen hova tenni stílusában, de az ilyen werewolfos, viktoriánus horroros akart lenni. Nem Zandalára, az Alliance oldalon. Na mindegy. Onnan egy pici, meg, ja, Drastvar, köszönöm, igen, köszönöm. Abból egy pici, annak az építészet egy pici, de ugyanakkor zöldelő növényzettel, meg ilyen őszi fákkal, meg ilyenek. Nekem tetszik ez a színötvözés. Duskwood, köszönöm. Vagy nem, az Drastvar, Duskwood az a másik. Drastvar gondoltam. Azoknak az ötvözés, ez nekem tetszik, ez vizuálisan egy izgalmas zóna, meg többféle vizuális nyelvezetet használnak, ahogy körbe mennek. Ez a Devs, az fogadok, hogy lesz, ez fogadok, hogy Torghast 2.0 fantazival, amivel nekem nincs semmi bajom. Nekem Torghasttal 2 bajom volt, hogy vizuálisan kibaszott sivár volt, és egy perccel nem voltam hajlandó több időt eltölteni ott, mint amennyit muszáj volt, mert annyira dögunalmas volt bazdmeg vizuálisan, hogy nevetséges. A másik, a vizuális egyhangúságot még le tudom nyelni. A probléma az volt, hogy a kasztok kb. Fele rohadt szar volt Torghastban. Tehát, hogy ráadásul azok a kasztok, amiket én szeretek. Egyikkel se volt élvezhető. Az olyanokkal, mint a Paladin, meg a Demon Hunter, meg a Rogue, meg a Warrior, azokkal baromi jó volt Torghast, de a többi az leszophatta magát. Hogyha ezeket a dolgokat megoldják a Dells-ben, és egy ténylegesen vállalható, újrajátszható dolgot kapunk, I'm good. I'm super good. Ja, igen. Pontosan úgy, ahogy Anonim mondja. De ez Frostmage-es volt sokkal jobb egyébként, ezt megmondom. Ez a Warband ötlet nekem tetszik, megoldották, hogy tessék, itt vannak az account wide repuk, de hogy aki szeretné az RPG hatást megtartani, és a repujjait külön kezelni, az is megteheti. Úgyhogy elég jó. Nekem tetszik ez a megoldás, it's nice. It's very nice. Közben ránézek azért a streamre, hogy Xbox reklám, I'm good. Mage-es fan volt, amikor volt 10 ja, igen, tehát volt egy specifikus build a Mage-nél, ami fun volt, yes, de többségében szopás volt. 2 Legendary után közöltem, hogy előbb nyúlnék magamhoz sajt. Igen, ugyanez. Tehát, hogy voltak kasztok. Ez pretty funny, mert hogy a World of Warcraft subredditen rendszeresen előjön az, hogy én actually élveztem Torghastot, guys. És akkor így megkérdeztük, hogy oké, mivel játszottál? És akkor, you know,
Demon Hunter. Ja, jó, akkor értjük. A Hero Trance rendszer nagyon tetszik. Csináltak is új spekeket, de nem is. Balanszolás szempontjából it's gonna be a bitch, de... Okay. Az nem az én dolgom. Valószínűleg a Törpelide rész itt a legkevésbé izgalmas. Egy kicsit örülök neki, hogy nem felejtették el, hogy van ez a dolog, hogy Allied Races. Whatever. We have Crystal Dwarves. Playable Magnis with less crystals. Let's go. Mindenhol Dynamic Flight. Pretty cool. Invincible nézni Dragonfly-on, ez pretty funny. Új dungeon a Krédek. Let's go. Champion! I need my crystals! És a Dagger Mami mémek elég erősek voltak ahhoz, hogy beszívják magukat a játékba. Ennek köszönhetően lesz egy Void Dagger Mamink. This is pretty funny. De ugyanakkor nem. I'm excited. El vagyunk látva ezzel a BlizzConon. Akik szuper nagy új IP bejelentésre számítottak, azok ráfáztak. Én így Preach tiszta izgatott volt, hogy lesz új IP, hát ez nagyon kevés kiírt műsor, és nem nagyon, én nem számítok rá. Mindenki szólt, hogy nem lesznek itt nagyon nagy új bejelentések. De ami engem illet, mint Warcraft rajongó, I'm a fan, and I have been serviced. Hát kíváncsi leszek, hogy Valinában mi lesz. Neki megvannak a kapcsolatai a Voiddal. Érdekes lesz nézni, hogy az ő sztoriával mi lesz. Ha végig tudom számolni ki Legion levelinget, akkor lesz valami fogalmam náifó eredetéről? Lesz, igen, de hogy van egy nagyon specifikus Alira. Köszönöm, bocsánat, keverem. Van egy nagyon specifikus pár quest sor, amit végig kell vinned ahhoz, hogy tudjad, hogy mi van a naifónal. 1.35-re írták át a What's Next panelt. Az mit jelent nekünk? PT time zone. Fucking, I don't fucking know, man. Miért nem mindenki valódi időzónában számolja az órákat? Kitalált időzónákat, az már 13.33. Akkor 2 perc múlva kezdődik. Ja, akkor 2 perc múlva kezdődik. Nice. Csak az van, hogy bejelentett 3 kieg x évre, ennyire mondhatott volna 20 szívet a következő. Ez azért volt fontos, mert a hardcore rajongóknak, az olyan régi vágású Warcraft rajongóknak, mint amilyen én is vagyok, adni kell valami perspektívát, hogy hova megy ez a dolog. Mert a sztorival nagyon komoly gondok vannak az elmúlt fucking ki tudja hány évben. Így, hogy gyakorlatilag összeraktak egy elég általános, meg elég szabados, de roadmap-et arra, hogy hova tart ez a történet, úgy sokkal könnyebb látni a dolgokat, és sokkal könnyebb nekünk core Warcraft rajongóknak spekulálni, és arra számítani, hogy hová tartunk, és fenntartani az érdeklődésünket. Ez nagyon sokat jelentett nekünk. Meg nagyon sokat jelentett azoknak, akik azt mondták, hogy fuck you. Szóval csak lehet, akik azt mondták, hogy fuck you azután, hogy Denusser újraírta bazd meg az egész univerzumot a Shadowlands alatt. Ez damage control. Meglehetősen egyértelműen damage control, de egy olyan damage control, amire szükség volt. Amire 100%-osan szükség volt, és amit 100%-osan jól is csináltak. Na, lássuk azt a What's Next panel.
Over the next 2 days, there will be a series of 8 panels and presentations showcasing a variety of exciting new games and updates, led by some of Blizzard's amazing creators, artists, and designers. So, to kick it all off, here's our first presentation, World of Warcraft, What's Next? Ja, szerintem Metzen már piál meg dolga haverokkal. Terrorra hagyta munkát. Ez jó. Na, fenyes. Ez Gregory is megérdemli, amennyit az ember dolgozott ezen a játékon. Fucking hell. And you may have heard, thank you. As you may have heard from Chris during the opening ceremonies, we are at the dawn of a new era of Warcraft. The World Soul Saga. A story that will play out over the next 3 expansions and will take us on an adventure in Viszont szerintem nem csak azért jelentették be ezt a 3 kieget, hogy minket megmutassanak, hanem azért is, mert szerintem fel fogják gyorsítani azt, ahogy gyártják a kiegeket. Mert hogy erről beszélt is Metzen, hogy változni fog az, hogy hogyan szállítják a tartalmakat. Szóval én gyakorlatilag, mióta én olvasok interjúkat, a Blizzard azóta magyaráz arról, hogy ők nagyon szeretnének évente új kiegészítőket kiadni a World of Warcrafthoz, és el tudom képzelni, hogy fel tudtak végre állítani egy olyan pipeline-t, ahol ez lehetségesnek tűnhet. Ha nem is évente, de ilyen 15 havonta, vagy 18 havonta. Én arra számítok, hogy azért jelentettek be mindent így, mert felgyorsítják a tempót. Hát BlizzCon van. BlizzCon van. 3 évet csinálják, gondolom, ezt a cinematikot, bazd meg, ahogy kinézett Anduinnak a szakálla. Minden redvás szőrszállat animáltak. Emlékszünk, Teron nem szeretnénk, by the way, de emlékszünk ezt. Mondjuk, ha Anduin meggyötör táblázata lesz az egyetlen dolog, ami velünk jön a Shadowlandsből, akkor I'm good. Egyébként igen, erre szükség van a szentséges szent hősünknek kicsit letépni az arcán. Wow, de kurva jól néz ki. Nájfú, kirakta magát, elég beleszarmat kapott. Mindig ilyen 60-90 giga a méret, mert hogy folyamatosan újra struktúrálják a fájlrendszert minden update-tel, mindennel, hogy ne növekedjen olyan nagy tempóban. We, the heroes of Azeroth, destroyed them. The forces of the Horde and the Alliance have proven time and again they are among the most powerful armies that have ever stood. The Harbinger has watched this. She is patient. And while the Black Empire failed, Xal'atath now seeks to send... Na végre legalább valaki kirakta egy official slide-ra, hogy az Old Godok halottak. Köszönöm. Against a new threat of terrible power, the Nerubians of Ashkahet. Xal'atath has conscripted the Nerubian queen Ansurek, having offered her people a new future, one in which they will rise from their isolation as a mighty kingdom once again. And here in this sprawling city of Ashkahet, we will not find the undead soldiers of the Lich King that we faced before, but instead a new mighty stronghold of the Nerubians as they once were. Deadly survivors of the mythic wars that have played out time and again over thousands of years. Sure, okay. In return for their loyalty, Xal'atath has granted the Elég jól Nerubians néznek ki the ezek a means of modellek. a dark Pretty cool. evolution, one that will turn the Nerubians into a new kind of ferocious and terrifying soldier that we will clash against time and again in the war within. Now let's talk about who we'll be adventuring with. How do you like the key art? Nice.
Several of Azeroth's greatest heroes will rise to the call of the Radiant Song, and many will be faced with their own unique challenges. Anduin, having survived his ordeal with domination. Yes, God damn, Anduin kikupálódott. God damn, boy! Incredible artwork. Anduin will be grappling with his relationship to the holy light that he no longer feels worthy of, while Thrall is seeking a connection to these visions, spreading across the world and working to find his new place in the Horde. While Magni Bronzebeard, long the speaker of Azeroth, will confront the heavy weight of that responsibility. Az lesz az első dolog az új kiegészítő első küldetésében, hogy Magni ránkja a champion! Megkönnelem magam. Poén kedvé megcsinálnám, hogy így azzal kezdődik az expansion felvezető quest, hogy így megjelenik a karakter mögött. Champion! Wow, hogy a faszomban nézel ki, Alira. Ebből van figura by any chance? While being torn between her own nature and the maddening call of the void to which she is attuned. Along the adventure, she will have a unique hát nem, nagyon sokáig lesznek ma panelek, a Warcraft panel után valószínűleg elmegyek aludni, a többi az. Of course, we'll see many more familiar faces on our journey and meet a host of new and interesting characters along the way that Maria is going to tell you more about in just a moment. Oh, goddamn. But finally, this saga is only just beginning. Conceived to be... Yes! Conceived to be an epic. Nekem is van pepém, ide kellett volna hoznom a pepémet. A pepém. The World Soul Saga aims to redefine the storytelling in our egy Warcraft panel van schedule-ben most and nem. strike boldly at the core themes that define Warcraft. The might of heroes, the responsibility of that power, the pursuit of justice. Got to do my best Mets in there. Justice! And the importance of finding common ground as well as ourselves amidst adversity. Up next, may I introduce Maria Hamilton, who will be sharing more about our zones and cultures in the War Within. Thank you so much. Hello, BlizzCon. Wow, I am so excited to be here and delighted to represent our team and tell you about the places that we will explore and the cultures we will encounter in the War Within. I can't really see all of you out there. I know there's a lot of you, though, because I can hear you. And I hope to hear lots of oohs and ahs when you see some of this cool art I've got to show you. So let's get started. Thank you. Thank you. Thank you. Yep. Thank you. Okay, as Taryn mentioned earlier, we'll be called by the Radiant Song, dreamlike visions that come from the heart of Azeroth. This summons is going to lead us to the subcontinent of Kazaldar, a place long forgotten. Van egy beszélgetésem egy új D&D játékossal holnap délelőtt, majd akköré fogom szervezni, de a panelek, amiket ma este nem nézek meg, azt holnap megnézzük szintén streamen. What exactly that means, we don't really know, but we can probably speculate. So first, let's talk about the Earthen. Kazalgárnak. Az baromi jól néz ki ez az Old Sworn. Ez tetszik. All right, we have met Titan-forged Earthen before, of course, in Ulduar and other places. Yeah. But this society of Earthen has been isolated within Kazalgar for a really long time and have developed their own manners and customs. Now, visually, these Earthen are a bit larger in stature, and they're noticeably blinged out. They've got gems all over them, bedazzled, blinged out, you know, that kind of thing, right? Yeah. But philosophically, they are guided by the Edicts of the Titans, a set of codified orders, duties, and expectations that provide instructions for the core functions of their society. You know, Titans, order, all that, right? But the Titans have been absent for eons, and the Earthen are no longer united in their adherence to these edicts. They now exist as three groups that are estranged from each other. The Oathsworn, as their name suggests, still uphold the edicts faithfully and believe everyone else is doing it wrong.
Their charge is guarding the core way, a titan passageway that leads right to the core of Azeroth. Nagyon idegesítő frankciónak primarily the hangzik. city dwellers. They live conveniently near the object of their responsibility, that core way. Now, the Unbound, in contrast, have abandoned the edicts, and they are considered scandalously rebellious by the Oathsworn. Their original responsibility was providing the materials to keep the Titan installation supplied. And they're primarily rural. They're living in and around the quarries and the mines where natural resources can be acquired. They rarely interact with the city dwellers. They feel neglected and ignored because they have a different opinion on how they should live. Now, the machine speakers are straight for the edicts in practice, but not with respect to their overall obligation to keep the Titan works functioning. They've had extremely limited contact with the surface dwellers, and they express no little disdain for those who just don't understand the great machines. Their homes are built around vast industrial projects under the surface that allow them to perform their functions in accordance with edicts, more or less. These different perspectives among the person and their variable adherence to the Titan's edicts has weakened the society as originally structured. And that's not good, of course. Most jut eszembe, hogy van nekünk egy elszabadult primalist big fucking bosszunk. I'm not going to get into here and now. New Earthen can't exist until we help Hol van them out by Iridikron? doing some things and unite the Earthen society once more. A másik kettővel úgy dílelünk, azzal tudjuk mi van. As a result of our actions, the Earthen will eventually be unlocked as an allied race. Nice. Yeah. Like sweet, don't they? Yeah. Horda is kap törpeket? Mert hogy így... These player Earthen will replenish the culture's dwindling numbers and may join either the Horde or the Alliance. Yeah. Nice. Yeah. Horda végre kap törpeket. It is, of course, player's choice which side you wish to ally with. But as you can see from a small sampling of combinations, there's some fantastic variations and customizations coming for the Earthen models, including different gem incrustations, beards for all body types, rocky skin patterns, tones, Megint csaj karakterem lesz. Now that golden mohawk with the braids and the fringe beard, that's quite the look. But I really like the beardless guy with the bushy blonde eyebrows. He looks so cool. He's just kind of like, yep, what do you want me to do? So anyway, all right, moving on. Another cool culture that players will encounter in the War Within is the Arathi. Kínál! Miért megyünk a lore-ban, dude? So these are descendants of the original Arathorian Persze, Iridikron Empire, abszolút a földhöz kötődik, szóval számítanék rá, hogy ebben a kiegben előkerül. And they find themselves trapped here within Khaz-Algar. Mysterious mostly because I can't say anything more about it just yet because of spoilers, but it's not like spooky mysterious, it's the other kind. As a people, the Arathi are worshippers and wielders of holy fire. They are dedicated to bringing hope and light to the darkness. They're tough, resilient people, with every member of the society being an able combatant. Some few are further blessed with paladin-like abilities through their devotion to the light. Even their airships are powered by sacred flame. The extent to which they're comfortable in battle is probably a good thing, because they have established a home away from home in an enormous cavern bordered by an endless underground sea, from which terrifying creatures emerge to rampage and create havoc. Not my idea of a cool place to hang out, but they're really, really tough. These watery monstrosities, though, are nothing compared to the threat from below. A constant swarm of Nerubians has been held back so far from invading the Arathi lands. The assault is unrelenting, the threat is dire, and the Arathi can't hold much longer. These bastions of light against the darkness are far from home and limited in number. Sure would be terrible if there was also division within the Arathi ranks. Just saying. That would be pretty rough, what with them being so outnumbered. We could probably help them. Amíg a quality marad, addig én leszanom. All right, speaking of the Nerubians in the War Within, we'll explore their last kingdom deep within Khaz-Algar. These ancient survivors of the Black Empire who rejected their former masters have developed their own culture here in the deep darkness. As Terran mentioned earlier, Xal'atath has made a bargain with the Nerubian queen Anserek, who seeks a new future and renewed glory for her people. The Nerubians are extremely capable and devious adversaries who have been honing their skills
with their constant assault on the Arathi. De úgy is néz ki egyébként a karakterart, hogy Screams of Patch 11.2 Allied Race. Has included some assistance for her troops. Through some dark alchemical process, Xalatath has provided the knowledge required to evolve chosen Nerubians into paragons of their race, enhancing their viciousness. And Queen Anserek has embraced these modifications with enthusiasm and eagerly offered her army to achieve the Harbinger's schemes. It appears to be a win-win situation. But not all Nerubians share their sovereign's enthusiasm for change and her embrace of Xalatath. Se baj, nem kipihented magad. Bejelentették az új kieget, meg az utána lévő kettőt. Egy új storyline részei lesz mind a 3 kieg. Az első a War Within lesz, arról szól most a Deep Dive panel, a trailerek fenn vannak Wolfhead-en. Gondolom meg GSO-n is kim vannak egyébként, lehet, hogy meg GSO-n is kim vannak. Nézd meg a trailereket, aztán gyere vissza. In addition to the Nerubian citizens, there are also domesticated insects who serve the kingdom as beasts of burden and pets. The team is hard at work building out the full range of carapaces, carapae, I don't know, whichever, skittering legs, grabby arms, piercing spiky bits, and creepy eyes for you to enjoy, I guess. All right, let's talk about our zones. Látszik, hogy valaki van a designer csapaton, aki nagyon szereti a pókokat, and that's not me. This is the home of the earth and surface dwellers, as well as other native species of creatures. The fertile soil, flowering plant life, and generous waterways provide nourishment for animals in this untouched paradise. An important facet of earth and society is cinder. This volatile substance is manufactured from molten honey produced by enormous fiery bees. Their home groves are a remarkable sight, as the hearts of the trees themselves glow with lava-like fluid. Harvesting is always an exciting time, as the ferocious creatures are understandably protective of their hives. Now, the roofs at Storm Watch are wreathed with lightning and fierce winds. These wild elemental rooks may choose to serve a member of the Oathsworn, who, if so blessed, becomes a Storm Rider, one of the guardian warriors of the Earth people. The Unbound deal with hostile creatures from time to time, but for the most part, the existence is fairly relatively peaceful. Alig várom, hogy mindezt felfedezzük. Jó, mi lesz a főváros? Mindig a főváros az egyik legizgalmasabb dolog számomra egy új kiegben. Valdra kentelő múlni nehéz lesz. In some cases, the lair of other creatures. Of course, the Isle of Dorn boasts a great walled city where the Oathsworn live and serve the edicts of the Titans. The city of Dornagal is the location of many important civic buildings, markets, traders, and crafters. And it's here that a traveler will find the expected amenities of a capital city, as well as the Titan Causeway. The defense of which is the nem mondd, hogy a torony lesz, bazd meg a főváros, mert sírva fog fakadni. Mondd, hogy körülötte lesznek dolgok, és a torony az csak egy épület a városban. The ringing deeps. As the name suggests, it is here that the Earthen are engaged in their work in accordance with the edicts. In these industrial areas of this cavernous space are huge complicated machines, lava-heated foundries and forges, and waterworks, both to cool and to power huge machinery. Maintaining these Titan mechanisms and keeping everything running is both the responsibility and the passion of the machine speakers. The Earth has shifted too in places, revealing openings to the sky above the Isle of Dorn. These cenotes bring light and water into areas once shrouded in darkness. Abundant greenery, flowers, and creatures that do not typically dwell in caverns may be found in these idyllic spots. It was really important to us as developers that we delivered the fantasy of the hard-working industry, but still had some break-up areas of natural beauty that don't feel like dark, constrained tunnels. Now, as the machine speaker population has dropped, they've had increasing difficulties with kobold incursions. And indeed, the kobolds have taken over the mines, the work areas. They've even built a city of their own. Unexpectedly, the kobolds are actually becoming a force to be reckoned with under the aggressive actions of their leader, the Candle King. You knew it had to be a candle. No take candle. No take candle. No fucking take candle. With the passage of time, the Earthen have diminished both in number and in the knowledge required to perform the various routines to tune and repair the processes.
The old ways have been forgotten, and new creative methods must be employed if the edicts are to be obeyed. So they're kind of making it up as they go along. From the ringing deeps, we descend further into Khazalgar to reach Hollowfall, a vast hollow area in the earth, bordered by an endless underground sea. This tenuous foothold under the bright light of an enormous crystal az érzésem ebből a kiekből, mint hogyha a Dungeon of the Mad Mage-be mennénk, mert az is hasonló, hogy így egy dungeonnak hangzik, de egyébként ilyen hatalmas nyílterek vannak odalent Undermountainben. Gyakorlatilag Undermountain expansion. While engaged in a near constant battle with the Nerubians at their borders. The open spaces, the bright light, and the greenery are intended to feel as though we're on the Paladinak surface. Jizzelnek all over everything. In this sort of strange hollow within Azeroth. The crystal provides brilliant light, warmth, and growth for vegetation. You may notice that all the blooming plants have opened their blossoms toward the light and seem to be reaching in that direction whenever they're in Hollowfall. Unfortunately, the crystal sun has been changing in recent years. Where once the light was steady and reliable, it now fades without warning, plunging the Arathi into darkness, save where they have built light towers and maintain their holy flame beacons. In the absence of this light, the dangerous Kobis and other fierce creatures emerge from the sea to rampage. As the Arathi are barely holding back the Nerubians, these unpredictable episodes are incredibly demoralizing and deadly. Happily, the light has always returned to the crystal. So far. Okay. And at the deepest descent in the war within, we reach the zone of Azj-Kahet. That almost rhymes. Anyway, the Nerubian city of threads has been built on the ruins of itself, over and over and over again. As areas decay and crumble, a new district is built upon its ruins, and as a result, the city climbs ever higher. Those Nerubians favored by the queen, or possessing enormous wealth, or both, command the greatest views and live in the highest places over these swarming masses of the many districts. Csak nem az én stílusom ez a fajta zóna. Maldraxxus se volt már az én műfajem. Ez egy fokkal közelebb áll hozzám, mint Maldraxxus, de nem annyival. Igazán szeressem. The Skanes are the home of the lore keepers and scholars who toil to maintain the history of their people and research myths and legends of Azeroth. There are many other districts and less than savory neighborhoods, both well-known and secret, that the careful adventurer could discover, should they risk life and limb to do so. But the key to such exploration is fitting in among the Nerubians and being accepted. An enterprise best accomplished through skill and the use of pheromones and considerable bravery. The zone of Azj-Kahet features areas of spectacular dark beauty that are inhabited by these creatures that have found a way to live among the Nerubians without being deemed a threat, found to be particularly tasty to consume, or just too much fun to torment. The mobilization of forces to assault the Arathi while also providing military might to achieve Xal'atath's schemes has stirred up all sorts of inhabitants of the darkness. And deep within the city itself, the Nerubians are gathering an odd substance, the black blood of the old gods, for some unknown purpose. But I'm sure that's fine. And now I'd like to talk a little bit about our zone flow. As I mentioned, awesome, huh? Hát habzani nem habzik a szem nekem is. We travel from the Isle of Dorn into the Ringing Deeps, into Hollowfall, and then into Azj-Kahet. In the war within, all of our zones are connected all together using the airlock technology that we developed for Zaralek Cavern, allowing for this seamless descent from the Isle of Dorn all the way to Azj-Kahet. That was video I just captured last week of the transition between the Ringing Deeps and Hollowfall. As you can see, we built for dynamic flight, and we were able to flow directly between the zones without the load screen. There is some seriously amazing swoopy goodness to be had moving across the zones and through these spaces. It feels so cool kaptam egyet, ami istentelenül oda vagyok érte, a havas erdőség, az nekem mindenem. Now this blobby map that I've got up here was an early attempt during development
of our zone flow to try to figure out how we would stack these zones together and achieve the relationship between their geography and geometry that made sense and felt great to traverse. We ended up with something slightly different than this, but this is pretty representative to explain what the world builders were thinking about when they planned these spaces out. It was really important to our design that while 3 of the 4 zones are technically underground, they didn't feel that way, and that they were distinctly different from one another. Ja, egyébként igen, elég egyértelmű a love kapcsolat, meg a draw, adjacent lore. Sok mindent vettek D&D-ből. Metzen írta ezeknek az alapjait nagy részt, és Metzen hatalmas D&D nerd volt annak idején, szóval. We created a massive hollow space in a cavern so vast it feels like an exterior, with a huge artificial sun in the form of a gigantic crystal. And in Ajkahet, we leaned hard into traditional Nerubian architecture with hanging nests and huge palaces built all over that just falls away into the depths. And that is the last bit of eye candy I have for you today. I hope you enjoyed this peek at what we've got in development. Yes. That's very nice. Thank you very much. A tegnapin is így öltözött, tegnapi Warcraft mixeren. Láttam a fotókat, szóval. Na, hadd lássuk a Dungeon Raid meg System. Szóval Bárv, köszönöm a követést, ciao. Morgan Day. Tiéd az este. Aha. Hello BlizzCon! My name is Morgan Day, and I'm here to talk to you about some of the upcoming content, features, amikor nem arról beszél, hogy milyen csodálatos vízünk van. Az új Shadowlands-ónál. First up, let's talk about dungeons. There will be 8 But we love it. There will be 8 new dungeons coming into the War Within, 4 during level up, 1 in each of the 4 zones that Maria just walked us through, as well as 4 at max level. There's a lot of really cool stuff happening in these dungeons. For instance, we have like a kobold dungeon where you'll meet that Candle King, where there's like a light mechanic that takes place. You have to kind of keep it going to light your way. There's a dragon riding dungeon, of course, but also one of my favorites is the Cinderbrew Meadery that Maria just talked us through. So this is a dungeon that takes place on our first zone, the Isle of Dorn, which is where you'll experience all of our earthen buddies, and this is the place where they make that Cinderbrew mead that she was talking about. You know, they take in all that honey that they gather from throughout the zone to make the mead, to do all kinds of fun and/or nefarious things with. Although I do have to say, I feel like they're a little bit behind the times. I feel like all the kids are drinking that, you know, hard seltzer or something these days, but whatever. They're old school, I get it. Next up, our raid, the Nerubar Palace. You are funny. So this is an 8-boss raid that will take place in the zone of Ajkahet. Nyilván lesz egy nagy pandas dungeon is így van. Mindenki szeret egy jó soros dungeon. Új Nerub dungeon. Kb. Számítottunk. So for this next one, we don't normally show things this early, but I thought it'd be cool to share. On the left there, you can kind of see the top-down view of the raid. And on the right, it's more of like a side cutout. Oh, as a raid. So we like to work on all of our dungeons and raids when they still look like this, as it's much easier to iterate while we're in 2D than it is to kind of change the zones around once we're in the game and it's all blocked Looks out. Cool. So to step us through the raid really quickly, after barging through the front door, you'll very quickly fall and into one of those giant pits of that black blood of the old god. Nagyon jól állhatnak a developmentben. And then you'll battle your way through the Amiben segít az, hogy nincs 400 különböző faszomba borott power rendszered, csak utalantjaid vannak basic. Until you finally fight your way into the Queen's inner sanctum, én ezzel rendben vagyok. Raidben szeretem a Nerub témájú dungeonokat, meg raideket, az pont annyi, amennyit szeretek ebből a hangulatban. It'll actually be quite a bit more linear than what you might be used to for a raid with some winged vibes.
So something that I also think is fun to talk about really quick is with all of our dungeons and raids, we like to try to explore like what is the thing that's going to make this space feel really unique, that's going to make it stand out from all the other times that we've built these dungeons and raids. And with this space, we really thought that, given that we have the Nerubian to play with, they've got all these amazing like webs and silken threads that you can kind of traverse the zone through. Oh no, traversa bullshit. Verticality as a major element to this raid. So I think that'll be really fun to see what the team comes up with for that. It's gonna be really fun to see on the race the world first, és utána mindenki gyűlöl. Lássuk azokat a heroic talentokat. Some of our features and systems at a really high level, but first I want to talk about some of the philosophies that are really guiding us to add these into the War Within. So first and foremost, we really want to continue to extend the philosophies of Dragonflight into the War Within. And really, when we talk about that, there's three main pillars that I want to touch on. First, we really want to make sure that we're focusing on evergreen features. We want to make sure that we're making World of Warcraft better forever and not focusing on things that we know we're going to have to leave behind as we move into future expansions. Everybody like that. És ha még egyszer hozzátok egy Warcraft Power dolgot a játékhoz, akkor a közösség keresztül teszik mindannyiatokat. A hardcore raider, a PvPer, a collector, or apparently like Holly, you just love to play tons of alts and run around the world exploring things. We want to make sure that there's something in War Within that you can really geek out over and that resonates with you. Annyi kurva karaktert csináltam meg én Dragonflight-ba, bassz meg, pedig most tényleg fókuszálok az Evokeremre, és tényleg tök jó az Evokerem, raidert is vele minden. És még így is van 40 karakterem még. Nincs semmi. Dragonflight-ra sincs semmilyen borottal. Készítek, és ennyi. So let's talk about delves. Delves are a new feature that will be integrated in an outdoor world experience, where the fantasy of these is actually that you'll be joining the Dragonscale expedition in their search for lost treasures all across Kazalgar. So delves are an evergreen feature that is really integrated into that outdoor world experience. We want delves to be a new pillar of endgame content for those outdoor world explorers. We really view this as something like when we added world quests back in Legion, where they are going to be really integrated and transformative into that outdoor world, especially that endgame loop. So one of the main reasons I'm stoked about delves is that these will provide an opportunity for us to, give seasonal content and rewards to those outdoor world explorers. So that means things like, rewards that you're used to, like mounts, achievements, titles, but we'll also be adding a outdoor row to the Great Vault with War Within. Ó, ennyire komolyan veszik, hogy a Great Vaulthoz is hozzáadjuk. So that all of you outdoor world explorers will be able to share in the joy of, rushing to the Great Vault. Nagyon sokan lesznek, nagyon sokan fognak aggódni, hogy overshadowolni fogja a raidereket. Nagyon kíváncsi leszek, hogy ez hogy fog működni. Role agnostic egy third player. Gondolom, a rewards kélelni fog, hogy attól függően, hogy hány emberrel mész. Már hallom Nagura csatornáját, ahol ki van borulva. I think Maria alluded to earlier, which is that there will be an NPC companion joining you on all of your adventures. So, szóval NPC jön velem mindenképp, as you can see. Szem a Bran. And Bran will be tagging along with you on all of your adventures and will totally never, not even once, aggro a pack of monsters that you didn't want him to. And I don't have my fingers crossed behind my back right now. So Bran will have a customizable talents and mechanics and abilities. Látszik a deveken, hogy hoztunk egy csomó fasságot, amiért rinyáltatok évek óta. All of it is really cool. Úgyhogy most mi is jól érezzük magunkat. And finally, you wouldn't be exploring with the Dragonscale expedition
if at the end of every delve there wasn't this massive treasure trove that we need Bran to open for us. Mechanics, load them out. Playstyle. Before Bran can open that vault for you, you'll need to maybe defeat a boss, maybe you'll solve a couple puzzles, something like that, and then Bran will be able to open that vault door for you. Next up, let's talk about warbands. It's happening. Here is your fucking, I can't find rep. I hope you're happy. Fuck you. That will really be the representation of all of your characters across your Battle.net account. Ennyi basz, meg 6 éve rinyálnak érte, vagy 8 éve rinyálnak érte a playerek. You can share your achievements, resources, and all that other good stuff across all of those characters. Leesett a bitrate-em egy picit, remélem. So the goal of this system is really to be that representation of the velocity shift that I mentioned earlier about really respecting the time of the player behind the keyboards and not those individual characters. There's actually a ton of additions and modifications. We've talked about a few here. There's no like singular UI screen that says warbands. It's more of like all these modifications and updates and features are like kind of wearing a big coat that says warbands on the back of it. It's how I kind of keep it straight in my head. But just to talk about a couple of those cool features, we'll actually be revisiting the transmog rules of how you acquire those appearances in the War Within. So for all of you who have fucking 10 altot, hogy mindenféle weapont meg geart meg minden szart hozzá tudja állni a transmog wardrobe-hoz. Probably had to run 4 characters through all of those legacy instances just to make sure you're collecting all the appearances. Végre neki állok transmogot grindolni. Azért nem csináltam egyébként, nagyon szeretem, hogy tele van a wardrobe-om transmogokkal. De kurva idegesítő volt csomó karakterrel grindolni ugyanazokat. But this is obviously one that people are looking forward to. All of our reputations as well as renown in the War Within will be shared across your entire account. Fucking course. Last but not least, let's talk about hero talents. No. So here's a quick mock-up of what the UI will look like that I think really helps explain how these integrate into our current talent trees. But really quick, let's take a look at how this will work. So there will be 3 new hero talent trees per class, and 2 will be available per specialization that you can freely choose and swap between. And also, this is another evergreen feature. This is a system that we think is going to provide a new vector of choice and customization for you and all of your classes, as well as create opportunities for us to really dig into some of those core class fantasies that are, so amazing. Sure. So hero talents will introduce these new, small, self-contained talent trees, like you just saw in the UI. And the way I like to think about it is csináltak új spekeket, csak megbonyolították saját maguknak, mert ahelyett, hogy új spekeket csináltak volna, inkább csináltak a spekeket. Yo, dog. Heard you like your specs, so we put some specs into your specs. This is a warrior, as you can see. These are the 3 hero talent trees that they'll have available: Mountain Thane, Colossus, and Slayer. And as you can see in the top left, we have Protection, who will be able to choose between Mountain Thane and Colossus. Up on the right, you'll see Fury. Mountain Thane and Slayer are their options, and down at the bottom, Colossus and Slayer are their options. So this is how the majority of our classes will look in the War Within. The exception, of course, being akkor ezért nem csináltak spekeket, mert ez gyakorlatilag restrikteli választási opciókat, de mégis vannak új választási opciók. So let's take a look at how you'll unlock the system, as well as how it'll feel playing through as you're leveling through the War Within. Én kezdem azt érezni, chat, hogy ezeknél a csapatoknál egész épeszű designerek dolgoznak. And it'll just kind of appear in your UI. You'll earn 1 talent point per level as you level from 71 to 80. Okay, pretty funky. And there are 10 talent points in total, with several choice nodes along the way. So I like to think of this as being similar to like the Legion artifact, where as you were leveling and progressing, you were making some choices along the way, but ultimately you're going to unlock the whole tree. Oké, szóval ez nem kell teoricraftolni, ki fogod maxolni a treet. Low friction to swap between those choice nodes, as well as to swap between the different hero talent trees. Nice. Everybody liked it. Thank you. So, this should be very analogous to your current talent trees, and will follow all the same rules that you're used to there. So, at the start of a raid boss, before Mythic Plus starts, before an arena match kicks off, and anywhere in between.
And to wrap us up, I wanted to show off a really quick video of what hero talents look like in action. So this is a warrior, as you can see, pop an avatar, jumping in. And this next one is that same warrior with the mountain theme talent tree. As you can see, Stormbolt hits multiple targets. There's a couple cool new V effects, and a lot of other cool stuff going on there as well. I heard some oohs. Nice. Our effects artist will be happy. So that about wraps us up for our What's Next panel. Látom a balance aggodalmakat, Neville, és értem. We hope you really liked what you saw here, and if you'd like to know more, please join us tomorrow at the deep dive panel at noon, where Ian will walk you through some of what you saw today in more detail, as well as a bunch of other cool new stuff in the War Within. So thank you all so much. I hope you have a great BlizzCon. Bye! Nagyon kíváncsi leszek. Ennyi volt? Ja. Kb. Elmondták, hogy mik a feature-ek, amiket bejelentettek. This is nice. Ez egy nagyon fun kiegészítő. Hola, BlizzCon! Hi! Hola! My name is Ana Resendez, and I am one of the 2 lead software engineers on the World of Warcraft Classic team. Today, one of the 2 engineers. Today, I will be joined by 3 other of my members of the Classic team. Oké, nem, a Classic csapatot tényleg jelentősen beütették, úgyhogy vannak páran. Nora Valera, my fellow lead software engineer. And Tim Jones, our team's lead designer. Ja, ő a designer, igen, látszik. It is an honor for us to represent the Classic team and talk to you about so many of the things we're working on WoW Classic. So today, let's talk about the Classic journey so far, plus Cataclysm Classic, Hardcore, and a newer season, Season of Discovery. Yeah. Nem, ez rendes új tartalom, Rontó, ez legit új tartalom. WoW Classic was announced at BlizzCon 6 years ago. Sorry. And ever since that day, the team worked really hard to bring those precious memories of WoW to you and to me. The Classic journey officially started when you joined us in 2019 back in Azeroth, creating a new character. Remembering the portraits of Vanillát. Én játszottam másfél év Vanillát, sőt nem. Mennyit játszottam? We went through the journey of getting your first mount, végigjátszottam az egészet, csak a saját accountom az 1.11-be lett meg, úgyhogy. Eventually, we hit 60 levels, and we went on to face some of the most iconic challenges, including the Fire Lord himself, Lord Ragnaros. We ran the Gong of Anchorage, and some new Star Lords walking among us. We completed our journey at level 60 by adventuring into Naxxramas with 39 other of our friends. In 2021, the Dark Portal opened, and us heroes stepped forward into actually akarom játszani Kataklizmet, úgyhogy ki kell találnom, hogy milyen kasztal, de fogok játszani majd. And after killing many Talbok, we contested Illidan, and turns out, you know, maybe we were prepared after all. Later on, we explored the coldest continent of Azeroth. We arrived to Northrend via boat of Zeppelin, and we started hearing about the presence of the Lich King. We became masters of vehicles, and if you're like me, indeed press that red button. Yeah, oops. All to prepare ourselves for the ultimate combat and defeat the Lich King on top of Icecrown Citadel. Yay! You know, as you heard earlier from our executive producer Holly, our journey to az emberek annyira nosztalgikusak ezzel kapcsolatban. I don't fucking know, man. Én lerédeltem 200 ICC-t, és elég volt. Jó, nem, párszor lerédeltük ICC-t, de egyszer menő volt megölni Arthast, mert én nagyon szerettem a lore-t, végigjátszottam a War 3-at, imádtam a raidet, de hogy So this is Kata for you. That's enough, dude. You know, but before we talk about all the changes that we're bringing to Cataclysm Classic, let's talk about some of the features that we're returning as your journey to a new level to 85. So, goblins will be joining the horde, worgens Lehet, hogy játszok egy goblint.
Egy kicsit fosul, mert nagyon keveset aludtam. Kicsit ilyen ég a gyomrom, fáj a lábam, ez a tipikus dolgok, amik így elkezdenek feljönni, amikor 2-3 napja nem alszom normálisan. Ezt számítva. It's all good, most már kezdek visszarázódni az életbe. Ma már aludtam 4 órát. Hétfőre rendeződik a dolog. Ó, tényleg alkalmas is jön a kataklizma. No giant swords just yet, but big changes to Azeroth nonetheless. Along with graphical improvements, literally thousands of new quests await you across different continents. Annyira fura elképzelni egyébként, hogy Blizzardnak volt ilyen időszak, amikor tényleg voltak annyira barom idióták, hogy az egész két keci nagy kontinenst elkezdték átrendezni, és nem is a terén az, hogy átrendezték, mert az egy dolog. Szóval ezt a geci sok questet újra kreálták, meg átalakították, meg csináltak egy valag újat, meg ez nevetséges valahol. Ezt is csak azért tették meg, mert a Lich King alatt valami 500 fős volt World of Warcraft csapat. Bastion of Twilight, where after defeating our two-headed mage Cho'Gall, a surprise appearance from Sinestra awaits. Later, we will venture into Firelands. Firelands-ot várom nagyon, azt akarom leírni. And seeing Ragnaros take his first baby steps. They grow up so quickly. This is, this is just some of what we know, but what are we bringing new to Classic? What's new for Cataclysm Classic? We have seen a ton of positive feedback in the community around the new Titan Dungeon system in Grad, or as you might know it as Heroic Plus. Az új nehézséget hozzák Kataklizmba is. Okay, that's cool. So we're excited to bring the spirit of those forwards into Cataclysm, for you to experience these new takes on Cataclysm Dungeons. We will be making updates to the guild advancement system introducing Cataclysm. We want to ensure that guilds that are on the smaller side are not left behind. Oh, okay, that's fine. Years, we heard from you about wanting to have collections UI in Classic. So we're happy to have introduced that in our final patch of Grad. And now transmogs will live in it too, and they're going to be account-wide. So oh, nice! Behozzák a Legion-es transmog rendszert, ez jó, ez tök jó. Give us the opportunity to revisit the cadence at which we release content and patches. I think we all know when a patch has overstayed its welcome, which is why we're excited to announce that Cataclassic will be experienced at a faster rate, faster than the original. And with that, we're also making changes to the leveling speed for new characters to get to level 80. But these are just a guild progression az egyébként azért fontos, mert aki nem játszott játékkal annak idején, van egy guild progression rendszer, ami folyamatosan szintezi a guildet, és egy csomó perket felold. Viszont, hogyha kisméretű guilded van, sokkal lassabban fejlődött, mint a nagyméretű guildek, és ezért elkezdődött az, hogy minden random balfaszt meghívtak minden guildbe, csak hogy szintezzék a guildet. Úgyhogy ezért is szedték ki egyébként az egész guild progression dolgot a játékban. Én nagyon szerettem a guild progression, meg szerintem egy tök jó ötlet volt egy csomó fun dolgot beadni a guildeknek, de igen, a progression rendszernek voltak nehézségei. Speaking of the amazing contributions from the community, let's talk about hardcore. Yeah! A hardcore ezt emlegették a izében is. Az opening panelben, de mi a vértegának csinál? For people here. Who here has made it to level 16 hardcore? No, kamusztok, geci! Feletek se csináltam, hogy 60-an. That's really impressive. But, okay, who here has died before level 16 hardcore? Jó reggelt, mindenki fucking meghalhat velem. Me too. You and I, my friends, that has happened. Én még se álltam. You're not alone. Yeah. Fucking hunterek dögölnek meg leginkább. Indítok egy huntert, mert van egy petem. Biztos nem fogok meghalni, mert tankol a petem. For our next information of data here,
I do not have a data table for this, but let's take a look at some reenactments of the 3 most common environmental deaths in hardcore. So, én tudom, mi a legelső, a másik kettő nem emlékszem. Final mob and forgot to take a look at their breath meter. Or maybe you were too busy typing in the chat in Ironforge and became one with the Great Forge. Fucking hell, dude. That hurts. That's a bad day. You misjudged the distance. That's a bad day. Gravity gave you a moral reminder. That's a bad day. Ez ráadásul valami 40-es karakter. Yeah, I mean, these are some that's a bad ways day. to die, you know, but on the opposite side, there are so much more heroic ways to die. And we have been super excited to see how players have engaged with our new feature, Duel to the Dead. Mokora. Yeah. We're very impressed by the community events and all the players that have been brave enough to Fucking gyerek nyert egy mokkorát a szaros warlockjával, az elvitt valami 18 millió forintot, meg egy Starforge PT-t. Fucking prick. El kéne húznom a warlockon. Izé voltam egyébként, vanillában warlock voltam, sokat szólni. Hát ez gyalázat. Az Early Access, de engem most ezt megállítom egy persze. Az Early Access az most olyan, hogy nem Early Access játék, nem Early Access lesz a $100 vásárlóknak, hanem a nem $100 vásárlók 3 nappal később kezdenek, mert ez van. Ami engem illet, ez a Diablónál is lezajlott, ugyanez lezajlott a Diablónál is. Szerinted, aki jelenleg játsz a Diablo 4-et, neki bármit számított, bazd meg azt, hogy egy héttel előbb tudod kezdeni, vagy nem? Lófasz nem számít. Ja, az első 3 napból kimaradsz, who cares, nem végtelen tragédia, úgyis belesznek még szarva szerverek az első 3 napba. Nyugodtan vegyétek meg a standardot, nem fogtok lemaradni semmiről, a szezon indulását úgyis a normál launchhoz fogják igazítani, mindenki gecire ráér. Én is úgy vagyok vele, hogy jó, oké, én újságíró vagyok, most én lehet megkapom a Csuda Super Edition-t a teszthez, de ha nem kapom meg, akkor is le fogom szarni, hogyha 3 nappal később indítok. Anker. Ott voltam Warlords of Draenoron, egy hétig nem tudtam játszani. Ráér. Trade, use the mail, or use the action house, until you reach max level. We hope that you join us to take on this new challenge. Ja. So yeah. On behalf of the Classic Teamnek az egyik vezető programozója. And we can't wait to see you back in Self-found? So now, most nem I know self-found. everybody wants to hear more about the season of discoveries, so I'm gonna bring in, my senior producer, Josh Greenfield. Thank you. Arról beszéltünk egyébként, hogy az új WoW kiegészítőnek a legnagyobb, legdrágább kiadása ad 3 nap Early Access. Nem mindegyik World of Warcraft verzió egy előfizetésre tartozik, hardcore is. Hello BlizzCon. My name's Josh Greenfield, and I'm the senior game producer on WoW Classic. Na mondjad, mit tudod? I'm here to talk to you today about our new season of Classic World of Warcraft, Season of Discovery. Today, I'm going to give you an introduction and an overview of what our season is at a very high level, as well as giving you an idea of what our major features are. After this overview, I'm going to hand things off to a few other Classic team members to dig into some specifics about what I'm going to cover. So let's go ahead and jump in. So it seems fitting to start off talking about discoveries. It's in the name, after all, so it seems pretty important to the season. Sure. When you first start a character in Season of Discovery, it'll look and feel identical to original World of Warcraft. You'll slay kobolds, you'll give lazy peons a bonk, all the kind of normal things you do when starting fresh in World of Warcraft. When you get to around level 2, however, in the starter zone, your class trainer will offer you a quest, and this is to go find your first room. We'll talk about rooms a little bit more in a minute, but after that intro quest, the game simply tells you go find more. Néha visszahozzák egyébként, néha még a Legionnek a Deluxe upgrade-jét is visszahozzák. Időnként visszaugrik. Néha nem árt ránézni a sztor. In the traditional sense, there's nothing on your map to show them to you. This is Classic after all. And some may be as simple as a treasure coffer deep in a kobold mine, but many are small events kind of unto themselves, oftentimes requiring more than one player, a little bit of creativity, or some keen observation skills to obtain. Okay. One of the things we love about Azeroth is the sense of awe and wonder it inspires. It's a massive world. But due to the kind of solved nature of original WoW,
it can sometimes feel a lot smaller than it did when we first started our adventures. Discoveries are a way to disrupt that a bit. Keep the world familiar, comfortable, but add enough new things to find to evoke that sense of adventure and exploration we first felt when we stepped foot in Azeroth. Beyond the next hill, deep in the next crypt or cave, something exciting could be hidden. One other thing we love about Discoveries is this social and information sharing aspect. For those first few weeks of each phase, we hope to find secret finding communities pop up, both in and out of game. Abba a pillanatban, hogy felmegy a Seasonal Discovery, a Secret Finding fórumok tele lesznek. Igen. Azonnal a Secret Finding Discord azonnal túlni fogja. Szóval szépen! In order to preserve this sense of discovery, we will not be holding a public beta or PTR for Season of Discovery. Szerintem ez az első tartalom, nem tudom mióta, hogy nem tartanak bétát vagy PTR-t hozzá, szóval így. We want day one of Season of Discovery to feel as fresh and full of surprises as we can. So we're taking a chance here to keep those first few weeks as exciting as possible. The last thing we'll say about Discoveries now is that we wanted to craft them in a way that really felt at home in original WoW. Ez is egy olyan beszélgetés, ami lefőtt 20 évvel ezelőtt we find a new NPC or an object, and someone will hesitate and say, like, is this from 2004? Is this new? And we're like, yeah, it's new. That's new to the season. And to us, that's a great success. The idea here is that these things feel as Lord of the Rings online megpróbálta annak idején, nem jött be nekik nagyon. Next, let's talk a little bit about level-banded content phases and what that means. In essence, level-banded content phases are how we're going to approach the level-up journey in Season of Discovery. When we initially launch, the level cap in Season of Discovery will be level 25. De örülök, hogy 25-ös lesz a szinthatár az első fészben. Meglépem be az hét alatt. Our inspiration for this actually came from the WoW Classic Beta in 2019. We saw how much fun the game was when the level was capped at a lower level, and how players would find new and exciting talent and item combinations to optimize around. And this is something we always look back fondly on, and it's something we wanted to sort of explore ever since. We also realized how approachable an initial lower level cap can be. Egy hét alatt megléped a level 25-et, azt mehetsz csinálni, amit akarsz. And respecting players' time. There's a major goal of this level-banded approach to really give you a chance to get into it. One of the things we really consistently see on forums or social media too is it too late to start? And oftentimes we'll hear this it is always too late. Bazzeg, ezt a kérdést tökölöm magam egyébként, de nem csak a World of Warcraftnál. A fighting game-eknél is, meg mindennél. Is it too late? Yes. Nem volt egy 10 évvel, yes, it's too late. Fuck off. Mi a faszomtól félnek az emberek, hogy it's too late to start? Fighting game-nél megkérdezed, akkor még relevánsnak érzem, mert ja, szét fogják rúgni a segged, az első 100 meccsed, azt se fogod tudni, mi történik, de who cares, majd megtanulod. Aztán pláne egy kooperatív MMO-nál túlét, mi a faszomra maradtál szerinted? But we're hoping that you won't ever feel that sense of being behind just because you couldn't play on a given day. We also plan to give a very sizable experience boost to the previous level band every time we raise the level cap. Oh, nice. XP boost, hogyha phase-t lépünk. Familiar with that. So even if you miss a phase or once a level in all, you'll be able to catch up to your friends. Szevasz, én is téged. So the next thing we want to talk about is in-game at level cap. So when we kind of decided on this level band mondjátok, hogy mi lesz az endgame, mert ez a level 25-es endgame, ez fucking hell, ez funny-nak hangzik. It makes sense to talk a little bit about our inspiration, and this is something we really keep coming back to a lot on Classic. Since this is a version of original WoW, we wanted to start out grounded in familiar locations and put the focus for the new stuff on fresh gameplay and mechanics in those iconic dungeons and locales. To that end, our first raid in Season of Discovery will be the iconic dungeon, Blackfathom Deep, reimagined as a 10-player raid. Nagyon akarok raidelni level 25-en, ez nagyon funnak hangzik. Fucking hell, ez a Season of Discovery, ez nagyon fun lesz. Úgy örülök neki, hogy november 30-án indítják, bőven el leszünk vele, amíg a Warwithin megjelenik. Or redesign, these are re-raids. All of these encounters are a full ground-up redesign and should feel like proper raid encounters.
And of course, with new raids comes lots of new loot. Let's go! Mehet a loot dráma! Let's go! Összeveszhetünk a kibaszott fórumokon, mert a Spellblade-et nem én kaptam, aki minden este ott vagyok. And as a result, we're planning to add several outdoor PvP events to the game as the level caps increase. Outdoor PvP event? Oh. Thank you. Okay. That sounds funky. One of the things we're most excited about is where we go when we start getting to higher levels. We are leaving the door open to the possibility of completely new experiences and the prospects of exploring previously unfinished or unused locales for future raid and dungeon befejezetlen, használatlan tartalmakat kibővítenek, új dolgokat adnak. Ez klasszik plusz, ez minden szempontból klasszik plusz. Persze. Nem tudom mi a fasz volt megérővel a klasszik Reddit, hogy ez nem klasszik plusz, ez csak egy season, oh, fuck off. Ugyanaz. So next, let's kind of change gears and talk about rune engraving a little bit. So this is one Na, of the ezekre az most új exciting ability-kre things about kíváncsi Season of Discovery. One of the most consistent pieces of feedback we've gotten from previous iterations of original WoW, such as our Season of Mastery, is that many players would like to try some adjustments to their favorite class or spec. We really wanted to take a chance with Season of Discovery and go kind of wild here, and we did. That's where rune engraving comes in. Rune engraving is a new skill that all Season of Discovery characters know automatically on character creation. Rune engraving allows you to gather, learn, and apply new class abilities directly to your equipment, kind of like enchants. In the initial 1 through 25 experience, you'll be able to discover runes in your chest, legs, and glove slots. And as the level cap increases, additional runes for other item slots will be discoverable over time. So, once learned, runes are permanent and can be applied and reapplied to your gear at will, just out of combat. Akkor 3 rúnát One of fogsz the most tudni exciting things equipálni. about Hogy these lesz runes ebből is that they Warlock exist tank, hogyha... completely outside of the talent system, meaning that you could very realistically splash in, you know, 3 runával nem lesz teljes rollcsere. Or you could swap maybe to tanking ability runes to round out the tank spot in your 5-player group if you're missing one. You may also encounter previously faction-specific paladin and shaman buffs as runes, which helps bring some parity to each faction. Ez miért? Mármint, hogy nem az van a bajom, hogy ezt miért csinálják, hanem miért nem adják csak oda bazd meg a faction-specific szarokat. A Burning Crusade-ben ez volt az első dolog, amit csinálom. Nem, de healelhetsz majd vele. Reduce talent respect. That's not all. Who knows, maybe, just maybe, someday, you won't be constrained to just one talent spec in Season of Discovery. Who knows? Kaptok 2 talent spec-et, mert áthoztuk Burning Crusade-ből a duát. We've been playing this a ton internally. We've been having so much fun with it. It's everything we love about Classic, plus so much more. Yeah, you fucking cheesy asshole. I'd like to hand this over to one of our lead software engineers, Nora Valletta, to talk about some specific abilities you may encounter on the different classes, as well as to talk a bit about our PvP plans. Köszönöm a követést, Vitriol Fény. Ciao, ciao. Olyan nem lesz, ennek semmi értelme. Ez az Ascension most szarság, ez a legjobb dolog a világon. My name's Nora Valletta. And along with Anna, I'm a lead software engineer on WoW Classic. Szerbusz, és te miről mesélsz? Lead software engineers, fuck yeah! There are over 100 runes in the 1 to 25 leveling bracket across all classes, and we'd love for you guys to go forth and discover them on your own. However, to give you an idea of what to expect, I have a few to share with you today. First things first, I want to share some of the things we had in mind when designing runes in Season of Discovery. Hát ennek így van értelme, a sima klasszik az mindegy, nem kezdek bele ebben. With our non-seasonal content, we try to deliver a classic experience close to the original, but with Seasons, we have the freedom to experiment with what-if scenarios, such as, what if rogues could tank? What if paladins did have a taunt? On that point, we wanted to introduce abilities such that each class has something special, something that other classes can point to and go, dang, that's so cool, I wish I could do that. Many of the runes you find are greatest hits remixes of popular abilities from various WoW expansions, so many of them will be familiar to you. Oh, cool. That said, some of these familiar abilities may actually behave a little differently than you remember.
Some spells and abilities you'll discover have never been introduced before in any WoW expansion. For these, we were careful to make sure they were an appropriate fit for class fantasy. Most importantly, we want Classic to continue to feel like Classic. Many of the iconic spells and abilities you've seen in various WoW expansions feel fitting for that expansion or fitting for modern WoW, but would feel out of place in Classic, so we tried to avoid introducing anything with a too modern feel and made adjustments wherever it made sense. Fair. Anyways, enough of that. Let's take a sneak peek at some of those abilities. Na, Muti, mit hoztok? Druids. Ja, vanillában is senki nem játszik druidot, mert katasztrófa. Fury of Storm Rage removes the mana cost of Wrath. Dealing damage with Wrath has a chance to make your next healing touch instant. Oh, nice. Wild Growth applies a heal over time effect to your target and up to 5 nearby party members. Okay, szóval... Hello Hunters. Healerek kapnak itt jó nagy buffokat. Tegnap is, meg tegnap előtt is. Most akik most érkeztek, látom, hogy szépen lassan egyébként csorognak be az emberek a WoW oldalról. Most a izét nézzük, a WoW Classic panelt. Most megnézzük azt, utána megyünk a War Within Deep Dive-ra, mert hogy mind a kettőt kihagytam előzőleg. A proper taunt. Explosive Shot is a ranged damage over time ability. And Lone Wolf gives you a damage boost if you have no active pet. Ah, Lone Wolfot is megkapják a hunterek, nice. Explosion Shot, fair. Mages. Alright. Na, mit csináltak a mage-ekkel? Ice Lance is an instant frost spell that deals triple damage. Jó, megkapjuk az Ice Lance sem. Living Flame causes flames to erupt and chase a nearby enemy, leaving a burning trail in its wake. Okay. And Regeneration is a heal, which marks your target with a temporal beacon. Another rune ability called Rewind Time will heal the damage taken over the previous 5 seconds. You can heal other people with this, by the way, not just yourself, so I hope you've made room on your roster for mage healers. Jó, de ez másfél ability healálni, abból nem lesz mage healer. They don't have a taunt, but here it is. Hand of Reckoning az összes paladinek. Yeah, végre van tauntja, kibaszott prot paladinnak. Knowing this ability will also increase the threat bonus of Righteous Fury. Hozzáadhattátok volna a spellbookhoz is, basszinek, ez akkora design oversight volt az eredeti vanillával. Yeah, kibaszott Crusader Strike, amit spameled. Instead regenerates your mana slightly with each hit. And Seal of Martyrdom can be activated to cause melee attacks. Fucking nézőközönség fele paladin. Yay! Hand of Reckoning! Final! However, nearby party members will gain mana based on the damage you take. Ja, hát ezek mind korábbi kiegekből hozott. You can channel penance to heal nearby friendly targets or deal damage to enemy targets. Everybody likes that. Prayer of Mending heals your target the next time they take damage or receive healing. Prayer of Mending-et sose értettem, hogy ennek mi a fasz értelme van. Olyan keveset heal-el, letikkel a teamről nagyon hamar. Animates 3 miniature copies of your character, which will attack your target with a mace, a sword, and an axe, reducing their attack speed, attack power, and armor, respectively. Cool. Rogues. Ezek elég fun ability. Shadow Strike allows you to teleport behind your target and strike for a nice big chunk of damage. Nothing personal, kid. Venom is a finishing move. It deals poison damage based on your deadly poison doses on the target, and also increases the frequency of applying instant poison for some time afterwards. Just a Flesh Wound is our rogue tank ability. You generate way more threat, you take reduced physical damage while Blade Dance is active, you're less likely to be critically hit by melee attacks, and your Feint ability turns into a taunt called Az a helyzet, hogy a vanillában olyan kőegyszerűek a tankok, hogy egy ability elég a rogue-nak tank legyen belőle, szóval fucking lol. In Season of Discovery, Enhancement Shamans can dual wield with the help of another rune not pictured here. Happy hunting. Megkapjátok az Enhancement Shamanatokat, you fucking neckbeards. Or on a lamppost, or on the ceiling. Oh, Healing Grain is nice. Way of Earth allows you to perform the coveted role of Shaman Tank.
Jéj, az összes fatom kataklizm sámán. Jéj, és végre megint sámán tankoltunk. Volt 3 sámán minden szerven, aki nagyon örült neki, hogy sámán tankolhat, és az összes többi rühelt az összes kurva sámán tankot, mert kezelhetetlen volt healereknek. Haunt deals damage that increases all shadow damage you deal to the target and heals you for the damage it dealt is dispelled or expires. Chaos Bolt sends a big beefy bolt of fire at the enemy. It always hits, it can't be resisted, and it causes all of your fire spells to pierce through absorption effects. And Metamorphosis. Gondoltam, az meg biztos voltam benne, amikor elkezdték mondani, hogy későbbi kiegekből hoznak át abilityket, bizisten, hogy Metamorphosist hozzák magukkal, az összes warlock rinyál értem megállás nélkül. Nyilván értem, én is játszottam Kataklizm alatt, én is nagyon szerettem ezért. Én is nagyon szerettem a Metamorphosist, no sem. Devastate will cause your Sunder armor to deal main hand weapon damage, increased for each stack of Sunder armor already on the target. And Raging Blow is a vicious strike. Ja, ez a kb. Későbbi kieg ability warriornak. Just a taste of all the abilities coming to classes in Season of Discovery. 20 szek tankolás, nem tudsz. Bottom line, we want everyone to feel OP. Osmongol not like this. Anyways, enough about runes. Let's instead turn our attention to the ancient forest of Ashenvale in northern Kalimdor. Mit csinálunk Ashenvale-ban? Ashenvale is known for its beauty, its rich natural resources, and its role as a hotly contested territory between the Horde and the Alliance. In a Season of Discovery, earning kills while in Ashenvale will trigger a zone-wide PvP event. During this event, soha nem megyek Ashenvale közelébe, hölgyeim és uraim, ezt biztosan ki tudom. And a priestess of the moon for the Alliance. Your objective WoW PvP az akkor egy meme, bazd meg. Now this is easier said than done. These leaders are tough, so you'll have to work together to take them out. In addition to the main camps where those faction leaders reside, various other camps will spawn across the zone for each faction. The Priestess of the Moon and the Farseer are each buffed by respective leaders in those smaller camps. The more of those small camps you can take out, the weaker your enemy's faction leader will become. So gyakorlatilag egy open world battleground. It's much like Alterac Valley. This event is an awesome way to earn honor, as well as reputation with Warsong Gulch factions, which allows you to unlock some of the best level 25 gear in the game. Azt hozzáteszem, hogyha lesz egy roleplay PvP szerver Season of Discovery-ben, akkor azon fogok játszani. Giving you the extra boost you need to seek and destroy the enemy. So, come kick some ash in Ashenvale. I'll see you there. Kick some ash in Ashenvale. Jól van akkor. Anyways, I've done enough talking. It's time for me to pass things off to Tim, who's going to talk to you about raids and the PvE endgame. Na mutassátok azt az új raidet, mert I am excited. I am excited. Level 25-ön raidelni. Thank you, Nora. Akkora shit show lesz, hogy alig várom. My name is Tim Jones, and I'm the assistant lead designer on World of Warcraft Classic. Szava Tim, csodálatos bajszodon. Holy shit. Multiplayer content is the heart of World of Warcraft. Whether we're questing together, running a dungeon, crafting an item for a friend, or chatting in guild about where to find that new Metamorphosis rune for Warlock, WoW offers one of the richest multiplayer experiences across all of gaming. And Season of Discovery aims to deliver on providing new group content that's both challenging and rewarding. Nem, mondták a Black Film Tips lesz raid, csak alongside the Zorm's kíváncsi vagyok, hogy fogják lies the ruins of an ancient elven temple to the goddess Elune. Evil stirs within, drawing the likes of the Naga and the Twilight's Hammer in search of power and anything that could hasten the coming of the old gods. You know, maybe you've been here before, maybe not. No matter your familiarity with this place, it's hard not to be drawn in by the mystique, the rich art, the level design, as well as the robust creature and spell ecology of Black Fathom Deeps.
On the classic team, we couldn't help but ask ourselves, could this amazing location be more than just a 5-player dungeon? Hát eleve a Vanilla Dungeon-ok azok akkora geci nagy dungeon-ok. Fel kellett osztaniuk őket több apró dungeon-re. Level up raids. New instance challenges for raid groups to experience the max level for each of Season of Discovery's content bands. Woo! Miért hívják őket level up raidsnek, hogyha level 25-ön, ami a max level lesz? The first level up raid that you'll experience in Season of Discovery. Groups should be easy to form. Grab a couple tanks and healers, make a party of 10. The 10 first raid az God knows, everyone and their mom can tank and heal in Season of Discovery now, so that shouldn't be a problem. And content phases in Season of Discovery won't be as long as traditional classic expansion patches either. And we want you to have as many opportunities to explore and 3D lockout. And as such, Black Fathom. Nem már, ha nem hetente lokkol a raid, akkor nem lesz akkora hiszti dráma minden looton. Hát végig gondoltátok ezt, hogy lesznek ebből hiszti történetek a fórumokon? Hát ne vicceljetek van. Tudom, hogy voltak, csak nem vanilla. 7 new bosses are here to both entertain and test your skills. And how could we not make raid content without new loot? Ki loot? Ezt megkérdezted, Anom, le fogom menteni ezt a vodat, Anonim. És az első alkalommal, hogy hiszti bőgés lesz a fórumokon, mert valaki elvett egy Spellblade-et a lootlistből, elküldöm neked, geci, a fórumposztot. Fogadjunk két héttel az indulás után már hiszti lesz a kibaszott level 25-ös looton. Bizisten! Vanilla játékosokról beszélünk, viccel, ezek megölnék a saját anyjukat egy izéért. Faszom Rogue Daggerer. Challenges await players in Black Fathom. Or as we affectionately call it, BFD, not to be confused with BRD or BFA or BWL or BWD. You guys get the idea. Baron Aquinas, he guards the entrance. No longer a simple quest NPC. Jó, ez mondjuk nagy részt azon fog múlni, hogy ebben a raidben milyen izék lesznek. Milyenek lesznek az új itemek, mert hogy mondták, hogy zsírúj item rewardok lesznek. And jump you must to get in range of the Baron, but beware both the boss and your teammates, because there are many apparel that may knock you off. A vanillának az egyik legerősebb része, hogy a raid itemek eszméletlenül érdekesek, a unique képességeik, meg a modelljeik miatt. Ó, ez a fucking teknős, ezzel mit fogtak csinálni? Ne csináljátok idegesítőbbre, mint amilyen, please. Fucking boss. Mai napig idegesítő dungeon. But most importantly, she's now protected by a magical barrier that protects her against almost any attack. Break through this barrier and start blasting for massive damage. Get your orange parse. All this commotion will bring you to the attention of Lady Saraves, a powerful and reckless Naga sea witch who commands a legion of Black Fathom elite in Myrmidons. She is a formidable foe that will overwhelm you unless you find a way to turn her own spells against her and her minions. These 3 bosses round out the prologue of Black Fathom Deeps, and all 3 are available to fight in our demo in Hall D. Check it out. Very cool. Csak azért nem bánom, hogy nem csináltak ilyen próbált ki otthon demót, mert tényleg hónapon belül játszani. Witness the corruption of Gelihast and take on the march of the Void Murlocs. Break past Lorgus Jet's magical barriers and corrupted totems. Conquer your dreams as you challenge Twilight Lord Kelris. And good luck against the giant Void Hydra. You're going to need it. Fucking Akuma. And not to forget, there will be glittering prizes awaiting you. Álljunk meg, szóval, mink van? Ezek kékek, szóval kék rewardok lesznek level 25-ön, which is, amire számítottam, nem gondoltam volna, hogy epikeket fognak 25-re adni. Chest, robe az ilyen pretty basic, a trinket az increases healing done by spells and effects, sure. Increase damage and healing done by magical spells and effects, plus an attack power trinketre.
sword, bless all enemies in front of you with pressurized water. És egy katana modell, fucking, ez lesz az első kard, amiért gildek fognak szétesni. I'm telling you now. Gildek fognak szétesni ezért a kardért az első hónap után. Vizet vág és katonának néz ki, mindenki akarni fogja. So it is my pleasure to provide a quick sneak peek video of the raid, edited by the team itself, as though it was pulled straight from a community website in 2005. Please take a look. Mi rajta lesz, hogy unregistered, bandcam és 4x3-as lesz a videó? Hát a videó felbontása stimmel. Régen így néztek ki a raid trailerek. That's true. 4-3-asba raktam volna teljes retro hatásért is. Jó, még jerky kamera is megvan. Valaki nagyon sok energiát fektetett abba, hogy szarul nézzen ki ez a trailer, nice. Oh, this is gonna be fun. This is gonna be very fun. Találni kell ez egy guild. This is gonna be real cool. Ja, ez egy 10-es de el kell döntenem, hogy healer akarok lenni, vagy DPS. Szeretek healerni, csak nem tudom vanillából. Pláne bassza meg, hogyha rogue tankok lesznek. Well, that's it for today, guys. We're looking forward to... Oh, okay. That's... Közben ülni, ne léveljék, nem plusz. De ez mind vanilla content. Nem erről van szó most. Okay, sorry, we should have... Okay. Ezek mind nagyon merész újítások egyébként. Ó, megyünk a Karazhan Cryptsbe, hell yeah. Fuck yeah, dude. Az level 20... biztos nem level 25 lesz a Karazhan Crypt. That's it for today. On behalf of the Classic team, and as Anna mentioned at the top, nothing that we do in WoW Classic would be possible without all of your support and your voice. Thank you so much for making the dream of WoW Classic and all the experiences Season of Discord, ez nagyon fun lesz. Ez nagyon jól néz ki. Én igen, én ezt várom. Én ezt tudom. Sokkal izgatottabb vagyok ezzel kapcsolatban, mint amennyire a Vanilla klasszik indulásra kapcsolatban voltam. Ezt most is szartam. Ezt játszani akarom. Ezt játszani akarom. So please stay tuned for Hearthstone. What's next coming up right after this. Ja, az engem kevés érdekel. Szóval... Oké. Ez minden jól néz ki. Én biztos, hogy játszani fogom a Season of Discovery-t 30-án. Hála az égnek 30. az már azután van, hogy túl vagyok a havi baromságokon. Úgyhogy nyugodtan fogok tudni játszani, biztos streameljük. Én örülök a level 25-nek, én szeretek alacsony szinten időt tölteni. It's fine. It's fine, it's fun. Hamar meg fogjuk lépni a 25-öt, mehetünk endgame-elni, guildeket szervezni, ilyenek. Még mountok sincsenek level 25-ön, úgyhogy mindenki gyalogolni fog. Elég izé lesz. Elég basic játékélmény lesz, de nekem ezt tetszik, én örülök neki. Régen is, akik játszottak a vanillával, azok pontosan tudják, hogy annak idején nem level 60-on kezdődött a játék, hanem az emberek elkezdtek csapatokba szerveződni, level 15-20 körül, elkezdtek dungeonokba járni, elkezdtek sok mindent együtt csinálni, mert senki nem rohant a max szintre, mert senki nem tudta, hogy meddig tart elérni a max szintet, és senki nem tudta, hogy milyen fasz vár rád egyáltalán a max szinten, úgyhogy mindenki faszkodott alacsonyabb szinteken, de ezt most már nem várhatod el, mert mindenki tudja, hogy mi a legoptimálisabb módja annak, hogy feljuss 60-ra, mindenki tudja, hogy mit kell majd csinálni 60-on, mindenki tudja, hogy mi vár rá, mindenki a lootra akar menni max szinten, tehát hogy nem tudod azt az érzetet előhozni a vanillából, mint annak idején. Úgy tudod előhozni ezt az érzetet a vanillából, mint annak idején, hogy megmondod, hogy 25 felé nem tudtak szintezni 3 hónapig, vagy 4-ig, vagy fasz se tudja, és töltsetek ott időt. És akkor lesz érzete annak, hogy milyen alacsony szinten kalandozni. Ami
Pretty cool, én ennek örülök. Can't wait. Na lássuk a deep dive-ot a Warcraft. Welcome back, BlizzCon. We're starting the day off right. Here's the World of Warcraft deep dive. Na lássuk a Warcraft deep dive-ot. Engem ez jobban érdekel egyébként, de ez annyira messze van még, hogy nyilván a Season of Discovery most izgalmasabb, mert ez itt van 3 hét múlva, 4 hét múlva. Ez egy kurva Apollo. Szóval jól nézel ki, aludtál legalább 2 órát tegnap. Let's go. Mert nem is vagy annyira másnapos. I love you too! Mindenki szeret, mindenki. I love you, BlizzCon. So Morgan and Maria gave you kind of a sneak peek at some of what's coming. Today I want to spend a bit more time giving you more information on the core features of War Within, as well as a few things that didn't get mentioned at all yesterday. So, beginning... Na, Delvről mesélj, mert ez... So, to begin, let's talk Delves. Pengélen táncolunk ezzel a Delv dolognak. As you heard yesterday, Oké, akik nincsenek képbe, egy picit elmagyarázom a helyzetet. Jelenleg úgy működik a World of Warcraft modern endgame struktúrája, hogy vannak Mythic pluszok, vannak raidek és van PvP, ami endgame geart jutalmaz. High level endgame geart. A PvP az lényegtelen, a PvP az a saját dolga, a saját gear struktúrával, most lényegtelen. Mythic plusz meg a raid adja a 2 legerősebb geart a játékban. Na most a közösségben így mindig is volt egy feszültség a Mythic plusz meg a raid között, hogy a raiderek nem igazán örülnek neki, hogy a Mythic Raider társaság nem igazán örül neki, hogy a plusz 20-as Mythic Dungeon-okat grindoló emberek ugyanazokat a gíreket megkapják, mint ők, mert sokkal könnyebb összeszervezni egy Mythic Dungeon, sokkal rövidebb ideig tart lezavarni egy Mythic Dungeon-t. Nem szeretik a raiderek, hogy Mythic Quality Geart kapnak a Dungeon Grinderek, de a Dungeon Grinderek meg basznak rá a raiderekre, mert basznak rá, mert 2 tábor le se szarja egymást. Na most ez eddig mind oké, de jött a 2 tábor közé egy kis ilyen feszültség, mert a Blizzard az elmúlt másfél kiegészítőben mással se foglalkozott, mint hogy mindenki fel tudja upgrade-elni a gearjét Mythic, hát azt hiszem Mythicre nem, de Heroic Raid gearre legalább mindenki fel tudja upgrade-elni az ilyen alacsony Mythic Plus dungeonokkel összeszedett gearjüket, meg catch-up geart, meg az minden szart fel lehet upgrade-elni gyakorlatilag Heroic Raid gearre. És van egy ilyen feszültség, hogy oké, akkor mi a fasznak toljuk az endgame-et. Na most a Delves, vagy a nehezebb endgame-et. A Delves is elvileg egy új, könnyedebb endgame típus, ami high-end geart jutalmazna. És azért mondom, hogy pengélen táncol a Blizzard ezzel, mert ha túl könnyűvé teszik a gear acquisition-t a delveken keresztül, akkor a Mythic pluszosok és a raiderek is ki fognak tikkelni a picsába, hogy a delvesek a szólózható contenttel szerzik a Heroic meg Mythic tier geart. Ha túl alacsonyra teszik a megszerezhető gear rewardot a delvekből, akkor meg lófasz se fogja csinálni a delveket. Úgyhogy ez ilyen... Kíváncsi vagyok, hogy hogyan fogják ezt jutalmazni, mit fognak ezzel csinálni. Bite-sized epic adventures for flexible size groups, either solo or with up to 5 players. They are role agnostic, so it doesn't matter if you're a couple DPS, if you're a healer and a tank, if you're a solo healer, we're going to make it work, we're going to meet you where you are, how you want to play. Delves are a new endgame pillar. This is a permanent addition to World of Warcraft going forward and represents kind of a capstone to the outdoor world experience. We've had dungeons, we've had raids, we've had organized PvP, and I think we've had some stuff for outdoor world players to dabble in. But if you wanted progression, if you wanted goals, if you wanted a deeper, more structured experience, frankly, we were letting you down. We want to change that. That's what Delves represent in World of Warcraft. Okay. Sounds good. Mit fog ez jelenteni?
Meg lehet persze, de most magyarázd egy része. Really want to approach it as something that you are going to be engaging in all season long with variety and flexibility in how you approach it, and the replayability of the content is kind of a mainstay of what it's all about. But also want to build in progression. And I think if you're an outdoor world focused player, a lot of the time it's just about kind of spending your time doing a thing, going to a place, completing an event, but there aren't necessarily goals to work towards. There aren't necessarily reasons to be excited about Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan fogják megkülönböztetni delveket a dungeonektől. Egyelőre nem látok túl sok különbség. Now, there's a lot of lessons we've learned over the years from building this type of content, whether it was Én nagyon szerettem az Island Expedition-öket. Tudom, hogy én vagyok az egyetlen, de én is azért élveztem őket, mert basztam rá magasról az Elite grindra, és eszem ágában nem volt annyi az Elite-ot kigrindolni, amennyit csak fizikailag lehetséges volt, úgyhogy én élveztem az Islandeket, mert nem napi 40-et toltam le belőlük, hogy min-maxoljam a kibaszott az Elite gain-emen. I think a key aspect of saying this is an endgame pillar. Ha az Island Expedition fejlesztett verzióra beszélünk, akkor I'm happy. If you want to do this, if this is your jam, if this is your type of gameplay, we're there for you, and we want this to be as deep as you want it to be. Okay. If you're happy running Mythic Plus and you just want to focus on that, we're not looking to add another item to the checklist of things you feel you have to do to compete. It's an alternative. Unlike Torghast, which is something that, you know, we did kind of say, everyone has to do this, whether you like it or not. Ja, igen, ez ott a legnagyobb baj Torghast, hogy mindenkinek meg kell csinálni a legendary craftinghoz. Nem volt két legendary, mert egyet megcsináltam, ami best in slot volt a mage-emnek, és leszartam a másikat, fuck it, nem kell. Annyira fos volt mage-et Torghastezni, hogy na, fuck you. Oh, Preach. Hello. In terms of the character of Delve. The big man Preach. Yeah, Chris. Hi. So in terms of the character of Delves and what a specific one will be like, the vibe here is about unraveling mysteries. It's about exploring. It's about feeling like an extension. Screenshoton csak elküldöm a közös Discordon. A seamless extension of the outdoor world experience. I found that. These are not dungeons. Every dungeon is ultimately about killing a series of bosses or boss-like encounters, and the dungeon is over when you kill the final baddest boss at the end of the dungeon. And that's kind of the structure that they all have to conform to. As much as we try to vary the formula a bit, that's pretty much what they're going to be. In the outdoor world, things are a bit different. We can, you know, break some more of the rules. And really, at the end of the day, the one consistent thing about Delves is that they're all going to end with a room full of treasure. Some of those will have a final boss guardian in front of them. Others, you may be, you know, just exploring, traversing. Oké, most már egyre kíváncsi vagyok a struktúrával kapcsolatban, mert most már azt magyarázod 10 perc, hogy it's fun, és az történik benne, ami majd történik. These are going to be instanced experiences, but they are seamless. When you walk up to, you know, this, as I'll show in a second, a fog door at the entrance to a cave, at the entrance to a structure, you're just going to walk in, no loading screen, and now you're in a delve. You want to make sure this really feels like part of and an extension of the outdoor world. Szóval gyakorlatilag olyasmik lesznek, mint régen voltak az EverQuest-ben a dungeonok, amik így nem voltak instanszolva, csak beléptek, és történtek dolgok. Vagy hát legalábbis úgy fog kinézni, de gondolom instanszolva lesz azért a backenden. There will be increasing rewards, increasing difficulty, and a change of pace, whether you're in Season 1 of War Within, Season 2, and so forth. Part of that is going to be the NPC companion that will be accompanying you on your adventures. The Season 1 companion, as we mentioned yesterday, is our good friend, Bran Bronzebeard. Now, Bran! What does this mean? What does a companion mean in practice? Bran Bronzebeard! It's definitely a narrative hook. It gives us a chance to help give context for your adventures, kind of narrate what you're going through. But also, it's a chance to kind of play with the mechanics and complement your place. You give context for your adventures, kind of narrate what you're going through. His abilities to complement what you or your friends are bringing to the group, whether you want more survivability, whether you want help with someone to tank, whether you want more control. This can help us balance the experience as well. Gyakorlatilag Bran Bronzebeard gyakorlatilag egy csokobó lesz.
Amit úgy tudsz tweakelni, ahogy szeretnél. Specific examples, just kind of a day in the life of someone jumping into delves in War Within. So let's say Day in the life of a delve runner. Feltételezem, hogy sokkal kevésbé idegbeteg ez a Day in the Life, mint egy átlagos mythic dungeon grindernek. You are, as I mentioned, seamlessly in the delve, and you will find a group of expedition scouts who have come to this place. Én nem láttam Brent egy ideje, nem is tudom, hogy... Ja, nem tudom, hogy Dragonfly-ban benne volt egyen. Stored within, but they've been unable to proceed further. Because, they tell you, and Bran is among them, mind you, they tell you, this place, there's an unnatural, there's a disturbing darkness that has settled over this entire vault. Köszönöm a szabad karmadzsin, ciao. Köszönöm szépen. Fortunately, they have in their possession a relic that they have brought that is an enchanted candle that can light the way. It has a little light radius around it. If you think back to the Vault of the Warrens dungeon, if you remember that in Legion, what the basement was like, where it really felt like just like a dark. Oh yeah, mindenki nagyon szerette a Vault of the Wardenbe cipelni a kibaszott világító bubit. It was really fun. They dare not proceed on their own because they worry they're just going to get trapped in the darkness and destroyed by the terrors within. But you, of course, köszönöm a szabot! Bravo! Puszillak! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen a szabot! Köszönöm, hogy nem kötöttök Prime-ra. And you take some steps into the delve. Now, who do you find in here? Well, as it happens, you run across fellows like this guy. More jacked than your average kobold. But there's a lot of kobolds in here. And as you know, as any World of Warcraft player knows, where you find kobolds, you're going to find candles. And this guy's going to put up a fight, but it being World of Warcraft and all, you're going to take his candles. Köszönöm a hype train, srácok. And you're going to take the candles of his allies and his brethren. And, you know, that will help fuel this magic weapon you have, help keep the light burning so that you can traverse the entire delve, defeat a couple of lieutenant-type enemies, bosses, solve a puzzle or two, and at the end, you make your way into the vault room that Bran is able to open once you bring him there, and you find this mock-up, work in progress of a treasure room, heaping with riches, a lot of chests. Treasure chests of various shapes and sizes. És lesz benne 3 gold, meg egy eladható trash item. Range of items, currency, rewards, you name it. But you'll find a couple of extra large resplendent chests. Mit tudja, karmancsin van otthon, gyertyád. Nem nincs, akkor lehet tőled. És artifact van. You would obtain from doing kind of outdoor content, weekly quests. They're a bit more limited in how you Jailer ballábú jelezben. Allow us to offer and pace out the best rewards. You are not ready for what's to come. Other endgame content to make sure it's not, you know, infinitely grindable or anything like that, but it's an extension of your outdoor world loop if this is your playstyle. Now, let's say you come back to the same delve on another day. You might find that there isn't a magical darkness settled over the place. Instead, there are earthen locked in battle with kobolds, and you can help turn the tide of that fight as you work your way through, dealing with some different challenges along the way. Variety, replayability, lots of layers to the experience. Now, so you venture back out into the zone, heading off to a different corner of it, and you come across this cave surrounded by mushrooms. It's known in legends as fungal folly. Now, maybe not being the wisest adventurer, that sounds like a great place to enter, so you take a few steps forward. In here, you might find an environment where, whether it's due to unusual ores or whatever in the walls, the rules of gravity are a bit topsy-turvy. And you'll find mushrooms scattered around the cave that you can use as basically jump pads to help navigate the environment, to skip over enemies you want to avoid, to reach high up ledges that you couldn't otherwise get. Ez egy olyan dolognak hangzik, amit én nagyon fogok élvezni. És a játékos távol 90% olyan messzire fog elkerülni egy esélyt. When we're creating outdoor events, outdoor spaces. These are not mechanics you'd necessarily find in a dungeon, but I think the team really is unshackled, is freed to explore a much wider array of gameplay when we're building delves. So let's talk a bit more about the loot. So actually, before talking about the loot, these are the 12 delves that we currently have planned, scattered throughout the 4 zones, each themed around the ecologies, each themed around the settings that you're going to find. Now, some of the attentive among you may be saying, wait a minute, Morgan's slide said there were 13 delves yesterday. He might be right.
but there also might be a secret delve that you have to explore a bit more to discover that awaits you. So yeah, ezt a kollega a 13. delvet means going to the Great Vault. Ladies and gentlemen, PvP is officially over. Szóval ez úgy nézett ki, vagy hát úgy néz ki, jelenleg is a Dragonflight-ban, nem Battle Pass, nem. Ez úgy néz ki, hogy elmondom, mit láttok. Van egy Shadowlands óta minden kiegészítőben van egy volt, egy ilyen nagy kapu a banképületben, ami feltelik loottal, ahogy az adott héten megölsz egyre több. Köszönöm Karmagin, puszillak, köszönöm a subgifteket. Rekordolt, köszönöm szépen. Ahogy csinálod a raideket, dungeonokat, feltelik a volt itemeket. Hogyha megölsz 3 raid boss-t az éppen aktuális raidből, akkor kapsz egy slotot. Hogyha megölsz 5-öt, kapsz még egy slotot, és ez így megy tovább. Addig, amíg fel nem telik az egész sor. És akkor, ha a dungeon-t hasonlóan csinálod, hogy megcsinálsz egy Mythic Plus dungeon, megcsinálsz még egyet, akkor ez így telik fel. Attól függően, hogy milyen nehézségű tartalmat csinálsz, attól függően, hogy mennyi boss tölsz, vagy ennyi dungeon csinálsz, úgy egyre több és egyre erősebb itemek bukkannak fel a voltadban. És amikor jön a heti reset, ami nálunk szerda reggel van, akkor bemész a voltodba, és akkor megmutatja, hogy mennyi lehetséges item van a voltban. Felfedi, hogy mik ezek a lehetséges itemek pontosan, és választhatsz egyet a 9 vagy akárhány panelből, amennyit feloldottál magadnak. Na most, a Dragonflight-ban ez jelenleg úgy néz ki, hogy az alsó sor az a PvP, és megvan adva, hogy mit tudom én, mennyi ranked pontot, vagy mi a faszomat kell gyújtanod ahhoz, hogy felteljen egy-egy slot a voltban. Szóval úgy tűnik, hogy a PvP voltnak vége, ami... It's good. De miért kellett kivenni onnan a PvP-t, és ne jogosítson fel PvP kontot? Miért ne jogosítatnak fel? Nem arról van szó, de a PvP, elmondom miért vették ki, vagy hát mi az én teóriám, majd Ian biztos el fogja mondani. Na, Jenő! Köszönöm a hype-onatot egyébként, köszönöm a subgifteket, puszilok mindenkit, nagyon köszönöm, hogy ennyien itt vagytok, meg szaboltok, meg minden, nagyon köszönöm szépen. Pláne, hogy most szaboltok egyébként, mert még a Twitch-en számolás előtt vagyunk, még ezt meg is kaphatom. Szóval, valószínűleg azért vették ki a PvP-t, mert a PvP-s játékosoknak van egy saját gírelődési rendszerük. Ők saját tokeneket kapnak, saját gírt kapnak, a gírjüket úgyis upgrade-elik tokeneken keresztül. Azok a gír darabok, amiket a Great Vault-ból kaphatnának, az így a szezon elején számít körülbelül 2-3 hétig, utána úgyis kidekkelik magukat annyira, hogy semmit nem ér a Great Vault-ban a PvP-re varsáv. Szóval nekem ez a tippem, hogy ezért vették ki egyébként, mert a PvP-sek 1000 éve rinyálnak ezen, hogy szart nem ér a Great Vault, mert felgírelik magukat, azt a pontokon keresztül, meg a honoron keresztül. And getting to share in that disappointment that your raiding and dungeon playing brethren have also had the pleasure to enjoy. We just want to make sure you don't feel left out. So you're welcome. So yeah, so you'll note this isn't a Delves row. This is a world row. And really, that is enshrining these 3 PvE pillars: raids, dungeons, world. You'll be able to unlock some of these slots doing select outdoor world activities, as well as, of course, delves with better rewards from higher difficulty delves. Our thinking in terms of the rewards here, this is all subject to tuning, is that this should reach to, let's say, end boss heroic raid, mythic 10 to 15 type range, accessible just via solo. Okay, so a heroic csúcsáig megyünk. You've ever been able to get before. Heroic csúcsáig megyünk, oké. Egy Zepla! And now, I'm sure this is, I know this is the delve section, but I'm sure there's folks looking at this and being like, wait a minute, what about the PvP row? Don't worry. Ne aggódjatok, le se szarunk benneteket, fuck all of you, menjetek lolozni. Bye! We got you.
we are removing the PvP row from the vault. We're doing that based largely on feedback that we've heard that randomness and PvP gearing maybe are not the best combination. I know it took a few years to get that message through to us. So the way this is going to work is instead, you're going to get a whole lot more conquest. You're going to gear up at the same rate overall, but you will have complete control over your gearing. Szóval csak több conquestet adnak a PvP-seknek, aztán vegyétek majd gíreteket, amit akartok. Egyébként igazuk van, teljesen igazuk van. Itt van több honor, vegyetek, amit akartok, amikor anyád rászokik arra, hogy pénzt adjon szülinapodra. Vegyél, amit akarsz, I give a shit. Köszönöm szépen a 2. szintű iPhone-ot, puszolok mindenkit. Csókollak mindjárt. What in the fuck is... What? Szeretnétek halkaponyába dugni a fejeteket? Sounds really fun. Silly hats, World of Warcraft. Less silly, just as, let's say, Mythic Plus players have a mount that they can earn over the course of a given season. Whoa, that's a mount. This customizable flying mount will be exclusively available through thorough completion of the Delve experience. Nice. You note the customizability of it. This will be customizable the same way you can customize your current dragon riding drakes at the rostrum. Összeszedjük ezeket és megalapítjuk a családot. Fast and Furious, baby. Csú-csú. It's pretty cool. I love our artists. Okay. Up next. No, nagyon sokféle dolgot hallottam a Warbandsről. Tegyük tisztába, hogy mi a faszom történik, mert mindenki mond mindenfelé. This panel by just saying account wide everything and like just click through the next slides. But it kind of that. So I don't know if you guys know this, but turns out y'all play a lot of alts. I'm sure the number of characters Szóval láttatok a character selection screen-et, mindegy. Insane average. But the average WoW player today plays multiple characters. The 2/3 Please is a strong word. Van nagyon sokat. Half of players have 3 or more. Most people are playing multiple characters a week. And that's not something the game, it's no secret, has always done the best job of supporting. Now, part of that is because World of Warcraft 20 years ago was built with very different assumptions. And I both mean design-wise, but actually... Vanilla WoW még azzal a feltételezéssel készült, hogy egy karakterbe fogod beletolni minden idődet. Then it took hundreds of hours to level a single character, of course, and playing alt seriously was far from the norm. But we've kind of inherited volt egyébként, de hogy nagyon sok munkát igényelt egy altot felhúzni a Vanilla WoW-ban. Dolgoztak dolgokon, meg csináltak account-wide dolgokat, nagyon régóta oldották fel a dolgokat account-wide-ra, meg reputáció bónuszokat, egy csomó mindent megpróbáltak, csak... Ahogy haladt a World of Warcraft-nak a fejlesztés, hogy egyre inkább kezdenek feloldódni a különböző korlátokkal. Annak idején az volt az alapvetés, hogy ha korlátokat adunk a játékosoknak, akkor választásokra kényszerítjük őket, és a választások meghozata egy fontos része egy RPG élménynek. De ahogy a világ, meg így a játékipar egésze kezdett el hajolni azelől, hogy játékmechanikai választásokba szorítsuk a játékosokat, ugye a World of Warcraft is elkezdett elhajlani ettől, tehát hogy yes, a Blizzardnak tovább, ezt te értelmezed így, meg én így értelmezem, de hogy nem ez volt az alapértelmezés a dolgoknak annak idején. Annak idején az volt az alapértelmezés, hogy egy karakterkasztot választani, az egy igenis döntés volt, mert az, hogy csináld még egyszer, az nem volt opció, mert olyan kurva nagy volt a játék, hogy esélytelen volt. Más kérdés, hogy ahogy szűkült össze a játék, és ahogy mindenki egyre jobban kiismert a játékot, és a metát, és stb., úgy fejlődtek ők is, tehát hogy egyre több dolgot tettek account-wide-á,
De eltart egy darabig, amíg a mindset teljesen shiftel. Mix, neked ez volt a jó, másnak az volt, nekem mindegy. Tehát, hogy nekem vanillába is voltatom, mindig voltatom, nekem tök mindegy, hogy intézik, de a többség szeret több dologgal játszani. Az emberek imádják a Final Fantasy 14 rendszerét is például, hogy technikailag semmi sem account-wide, de egy karaktered van, mert az egy karaktered az összes kaszta játékban. Szóval haladni kell. Haladnak ők is. Egy nagyon rigid és nem formálható rendszer építettek fel. Időbe telik, amíg ebből kiessek magam. Én értem, Mix, de hogy valaki szeret több dolgot kiélni. Log back in. Take the box out of your mailbox and open it on your alt. Congratulations, you have moved 300 supplies. Yes. Elegant design, ladies and gentlemen. Köszönöm a követést. What if we didn't have to do that? So at its core, Warbands is what if we just rebuilt. Az FF14 kliens oldalról sokkal jobban formálható, mint a World of Warcraft. Az FF14 a backendről sokkal szarabb, mint a World of Warcraft. A backend meg a frontend között két nagy különbség van. A frontendben a World of Warcraft szarabb egyébként. Foundations. And created a new future, both, for the things we want to offer today and the things we'll be able to in the future. So we're not fighting against the nature of the system, but instead it complements what we want to do. Now the focus here is really making it convenient, removing barriers, removing awkwardness in playing alts. We don't want to actively necessarily encourage it. People already want to do it if they do it. One thing the system is igen, de ha mindent account-file-re teszel, akkor eldöntheted, hogy te most egy karaktert akarsz játszani, és kész, vagy több karaktert akarsz játszani, és nem tesznek eléd korlátokat. A Destiny 2 az konkrétan, a Destiny 2 konkrétan elvárja, hogy nem várja el, de hogy ahogy működnek a heti lockoutok, érdemes több karaktert fenntartani. A Lost Ark meg gyakorlatilag elvárja, hogy egy rosternyi karaktert tartsák fenn folyamatosan. Ezt nem kell csinálniuk, de ha eltörlik a gátakat, akkor az segítség. Nice. Extra bank. Úgy néz ki, mint a Guildbank. If you deposit reagents here, you can craft from the account-wide storage on any of your characters. Nice! Ezt az Elderszhoz is csinálja, nagyon régen. Régóta egyébként. Next up, maybe a little new thing. Something that you might nem tudom, mit csináltak két faktoros. De nem adtál meg kulcsot, akkor nem kell beírni sem. War-bound items that are war-bound until equipped. You might get an item that you can't sell in the auction house or trade, but that you can give to any of your other characters for their use. Oh, király! Warbound. Okay, that's These cool. items would drop as bonus personal loot from doing a variety of content. They would drop at a slightly lower item level than what that content would normally give you. Again, we want to make sure the right way to play is not in-game gold playing on multiple characters to funnel loot to your main, to gear up your main faster, but just easy potential hand-me-downs. Ways of getting an alt caught up, maybe even an excuse to level an alt if you get a really cool item for a class that you haven't had a chance to get up yet. So just an extra layer here, hopefully, making it easier than ever to progress, to accomplish your goals on multiple characters. Fair. All right, now quick rundown of some of the other integrations we have planned. Transmog. Transmog has always been, it's been for a long time an account-wide collection. Key thing here now that really it is being acquired by your warband. That means that now, if you were running, let's say, Ulduar on your mage and a pair of plate shoulders drop, you can still add those plate shoulders to your warband collection. Yeah, thank God. Mindenki kijön magából, végre nem kell baszak 15 karaktert fenntartod ahhoz, hogy minden fegyvertípust, meg armor típust, transmog wardrobe-ot, azt ugyan. Reputations, again, fairly straightforward. In War Within,
Reputations and renowns will work account-wide. We want to make this as retroactive as possible. That will take some work over time. We're probably going to start. Okay, so a retroaktív account-wide rep az időbe fog tenni. It's fine. But going forward, we want progress earned on reputations. Szerencsézőleg gondolom végig kell menni az összes kurva repen egyesével. Azt nem lesz az kész megjelenés. If you've gained access to some perk or some recipe, having to re-earn it, not terribly compelling. Ja, a Warband lesz az új account-ban. Emberek, valaki minden karakterjén. Here's a really light example, simple one, just flight paths. Milyen számítanak közösség? Attól még, hogy mindenki tud választani kasztot, vagy mindenki át tud ugrani egyik kaszt a másikra, attól még nem felesleges közösség. Az FF14-ben minden karakter tud játszani minden kasztot, ott se értéktelen előtt el. Ez nem így működik. Attól, hogy lehet tankod, lehet healed, lehet mindened egy accounton, és így tudsz köztük váltogatni, az nem jelenti azt, hogy fogsz is. Senki... Tehát, hogy én nagyon jó vagyok healerként, meg vállalható vagyok tankként, de hogy engem ne vállaljál be DPS-nek, mert én leszarom az optimál open area-imet, meg az optimál damage outputomat, meg az optimál runáimat, meg a faszon. I don't give a shit. Engem nem fognak berakni top DPS-nek sehova, attól mert megtehetnék. Warband going forward. A kasztváltás az technikai probléma, az fucking nehéz. Nagyon sok minden kötődik a kasztodhoz. As you are advancing Bran as a companion, as you are empowering him, as you're customizing him. To be honest, unom az összes DPS-t. Mindegy, geci unom. Going back to having a weaker Bran that doesn't offer the tools that you've grown accustomed to. Kellett hát, nincs ez esély. Ha egy karaktert akarsz játszani, megteheted, nem lesz vele semmi baj. And achievements. We've had account-wide achievements for a long time. You know, no secret, they have the little blue bar over them, indicating that they function at an account-wide level. What Warbands allows us to do is kind of invert Warlockot szeretek játszani, Warlocknak az Afri Warlockot effektíven játszani, ez még mindig király, és ennek nincsen idióta open area. So if you do part of this PvP or crafting or other achievement on one character, part of it on another, your Warband can earn the achievement. Once your Warband earns it, you've earned it. Again, you the player... A Lore Master grinderek mindannyian pesgőt bontanak, fucking hell. Oh yeah, and then this... De jól néz ki a karakterrel választóképpen. Hell yeah, fuck yeah dude. Looks cool as shit. Úgy néz ki, mint a Lost Ark karakter választóképpen. Na azt lehetem képzelni, hogy Warband háttereket, azt majd fognak árulni a shopban. What you'll see when you log into World of Warcraft with multiple characters is a selection of your favorite characters huddled around a campfire or another setting. You'll still have your full list accessible, but we want to make it clear that like you, the player, have this cast of characters that if you want to dress them all up in consistent transmogs. Van egy guild, aki ezt leszárjának, azt tök. One thing you might note here, if you're very eagle-eyed, also by the way, if you're very eagle-eyed, don't read too much into things like the evoker wearing leather. It's internal. Köszönöm! A faszom, az egyik idióta Twitteren, bocsánat, teljes site engine, az egyik idióta felment Twitterre, hogy az Evoker Leather Shouldered Horde. Ez vajon mire utal? Arra utal bazd meg, hogy egy mocap screen összeraktak valamit. De nem. Figyeld meg, hogy kap új kasztokat. Figyeld meg. Köszönöm, Ion. Puszillak. Fucking idiot. Konkrétan elmondtál, hogy ne olvassad bele, semmit nem kap az Evoker. You're very eagle-eyed. Don't read too much into things like the evoker wearing leather. It's internal mock-ups. We're not changing anything crazy there. Köszönöm. Sorry. But you will note that the evoker is level 13. That's going to be a thing that's possible because they'll start at level 10. But because Dragonflight's going to be the new leveling expansion, by the way, going forward. Én szeretem a One Draktíron. thing you might notice is there isn't really much here about realm selection. Warbands are a realm-agnostic, faction-agnostic feature. You will just see all your characters. Thank God! Servers will make it clear that ezért könyörögtem 1000 éve, hogy ne kelljen a szerverek között váltogatom folyamatosan. They're just all here. Thank you. Fucking thank you, dude. Thank you. Jesus. Okay. Hero talents. So, at their core, this is a chance for us
as we continue to evolve and advance our class system, to explore some deeper class fantasies, to look at iconic archetypes like the Farseer or the Dark Ranger or the Mountain King, or others often inspired by major heroes in the Warcraft universe, other times by fantasies that we've heard are really resonant with players, and focus the continued expansion of our classes in that space. Okay, cool. Now, Morgan said this yesterday, just to restate, this is a completely flexible system. It's as flexible as your current talents and specs. Nice. Nothing like covenants or anything like that. Anytime you could change your talents today, you can change your hero spec, you can swap around your hero talents. Nice. They're just talents. Now, some of our goals here, of course, we want to offer progression, but we want to do so, frankly, while managing complexity to a certain extent. When we started planning for War Within, we knew, all right, we're going to raise the level cap by 10. 10 new levels means 10 new talent points. The kind of default option for us would have been to take the existing class and spec trees and just add a couple more rows to each of them, add new points to spend. But we've been down that path before. We know exactly where that leads 15 years ago. There's a tremendous amount, there's an insane amount of multiplicative combinatorial complexity from adding those additional options. And it also destroys some carefully constructed choices that are really successful that we've just built up in Dragonflight today, where you can't quite have all of these things and need to pick one or the other. Suddenly, when you can get all of them, it can lead towards homogeneity as well. So this approach allows us to both explore deeper class fantasy while focusing the decision space in a way that offers power without that excessive complexity. So the way it's generally going to look is a third talent tree. Again, as mentioned yesterday, at the center of your screen, you have class, you have talent, and in the middle, you have hero talents. You'll note, so there are 10 nodes. There's an initial node that you get as a starter node at the top that you'll get initially when you unlock the system at 71. And then 10 more nodes to unlock. You will get all of them on the way to 80. At level 80, you will have this fully unlocked, similar to Legion artifacts, let's say. So you don't have to agonize over, where you're placing any choices. Szóval a döntések maradnak, meg a buildek maradnak a core talentrén. Itt nincsenek választások, ezeket majd mind megkapod, a választás abból fog fakadni, hogy melyik hero talentrét választod, mert hogy lesz minden klassznak 3 új hero talentréje. És így könnyebb balanszolni is. Good. You can just condense it down to only show the choice nodes for easy swapping back and forth. It's good. To customize your spec for whatever activity you're setting out to do. It's good. Now I want to take a little bit of time to quickly walk through a couple of trees to give a sense of the sorts of things you might find in here. Köszönöm a követést. All of this is subject to change, all subject to iteration and the extensive feedback we know we're going to get. I'm going to use druids a lot as an example here. I'm going to focus on the case of a balanced druid. Még nem láttam ezeket, láttam, hogy feltöltötték a képeket az emberek az összes opcióról, még nem láttam őket, mert nem akartam várni a... There's 4 specs, 3 roles. We figure, let's try some of the hardest cases first when proving out a design. It's nothing against the mages, warlocks, paladins, etc., but there's a reason why you probably tend to see more druid examples than other classes. Ja, mert druidek a legkomplexebbek. The two options available to a balanced druid are this Keeper of the Grove tree and Elun's Chosen. Keeper of the Grove is available to balance and restoration. Elun's Chosen is available to balance and guardian. The former focuses on calling the forest to your aid, on summon treants, and augmenting their abilities and using that. So a more nature spell. Elun's Chosen focuses on augmenting your lunar abilities, many themed abilities for both specs. Let's look at the Keeper of the Grove tree first. Minden kiegészítőben csinálnak valamit, ami miatt vonzóbb druidát játszani. Amit én szeretnék egyszer igazán belemérni a druidába, de mindig van valami, ami miatt elunom. Sajna. Igazából az a legnagyobb bajom, hogy a Guardian druid geci unalmas, és olyan klasszot akarok játszani, mint healeni, és tankolni is van. Some of the nodes in these trees are just going to be simple, straightforward passives. Not everything is going to double and triple down on the same treant ability. Some will, like this, regardless of what spec you are, make your treants add additional damage. Oh, by the way, if anyone's worried, wait a minute, but what about the auto taunt? That's a mess in dungeons. We'll let you opt out of that. Don't worry. Or, passives could just augment your abilities, your resource pool, and just make you a better druid.
An example of choice node, again, this can be about doubling down and getting more out of having the tree active. Oh, nice. Okay. Star Search damage increased by 8, Starfall damage increased by 4, Effluence increased. Ezek elég, ez nem szuper komplex, rakott passzív, rakott extra passzív, ami cool. Ami rendben vagy. To all of your abilities, or to some of your core abilities. This is one of the simpler choices available, but the idea is 4 different activities to nudge your gameplay in one direction or another within this tree. Szeretem játszani a restót, mert egy elég fun healer, de az a baj, hogy a izét nem szeretem, a Guardian nem szeretem. Kicsit tudja akkor, mint a Warrior-ra, hogy élvezem a Warrior-t, mert fun vele tankolni, meg fun vele DPS-elni. Nem tud healelni, szóval így. Pivoting to Elun's Chosen, again, this is majd a 10.2-ig fogom találni, hogy mivel fogok nagy részt foglalkozni. Van az ivókerem, amit játszottam az egész kieg alatt, van a druidám, amit most felkecsapoltam, meg van a warriorom, amit most kecsapolok. Úgyhogy így majd kitalálom, hogy Warwick teamben melyikre fogok fókuszálni. Ez sajnos kicsit magára adja. Ja, de én egyébként sem vagyok annyira ilyen rogue stílusú player, nem szeretem egyébként a ramp damage stílusát a Ferálnak. Casterként azzal el vagyok, de melee-ben olyan klasszokat szeretek játszani, explozívabb damage outputot csinál, és a Ferál az nem az. De ez nem én értek, van egy dedikált Feral Druid professional nézőnk, ő most éppen nincs, majd ő kommentálja, hogy mit érsz. But also, to the extent that the rest of the Elun's Chosen tree is tying into it, you'll get those benefits as well. A couple of more passive examples here. Again, just doubling down on magnifying your arcane lunar. Ez nagyon jól néz ki egyébként, ez az Elun's Chosen, ezt élvezném. A másik is élvezném, ezek jól néznek ki ezek a hírótalentek. Ezt tudom, ezt tetszik ez a rendszer. Remélem nem akarják segbe kúrni magukat. Azzal, hogy folyamat új híró talenteket fognak kitalálni. Na lássuk, miből élünk. Death Knight, Rider of the Apocalypse, Shenlane, Deathbringer, Demon Hunter 2-t kapott, Aldrachi Reaver, Felskard, Druid 4-et kapott nyilván, Keeper of the Grove, Elon Chosen, Wild Stalker és Druid of the Claw. Könyörgöm, a két Feral központ, az csinálja már valamit kibaszott Guardiannak. Chrono Warder, Ruby Adept, Scale Commander az ilyen DPS koncentráltnak hangzik. Sentinel, Pack Leader, Dark Ranger, Sun Fury, Frostfire, Spellslinger. Attól félek, hogy olyan menüre fogják csinálni a Mage Hero talenteket, hogy végén visszamegyek mage-ezni. Master of Harmony, Shadowpan, Conduit of Celestia, Shadowpanra nagyon kíváncsi vagyok, hogy Shadowpan az mit jelent. Paladin, Lightsmith, Herald of the Sun, Templar, Voidweaver, Oracle, Archon, Priestre is nagyon kíváncsi vagyok. Priestre is az a bajom, hogy nagyon szép a kaszt, nagyon jó spellei vannak, nagyon jók a tírsszettjei, nagyon szeretem a healing tempóját, nagyon sok mindent szeretek benne. De DPS-ek geci szar, mert a Shadow Priest-et állandóan újra dizájnolják, és sosem tudom megtanulni, hogyha tudnak a DPS oldalon csinálni valamit a hero talentekkel, akkor az is izgi lehet. Deathstalker, Trickster, Fatebound, Stormbringer, Farseer, Totemic. Farseerre kíváncsi vagyok, hogy ez mit fog csinálni. Soul Harvester, Hellcaller, Diabolist, oké. Colossus Slayer, Mountain, oké. These are our current plans hát meg most for csinálnak egyféle... Ja, igen. Of the hero spec, so one per current specialization. A Shadowlands alatt annyira fun volt, nem tudom mi a faszomnak kellett teljesen átdizájnálni a Shadow Priest azóta. 3-szor. Which are exciting, which are most resonant, which sound, frankly, maybe a bit lame. Are there any that you hoped you'd see on here, that you're not seeing on here? Blade Master-ért nyilván sokan a Warrior-nál, hogy Blade Master lenne a legbasicabb a Warrior-nak. I want to like triple super underscore. You know, the example talents I just gave are work in progress, very subject to change. Probably no part of the game is more prone to iteration, and for no part of the game is the community input more essential than class design, spec design. To that end,
when we move into our alpha, probably in the spring, we want to have as many, if not all of these hero specs playable from the start. So that we have the entire alpha and beta window to iterate on them, to replace the things that aren't working, to dial them all in, to where everyone's going to be excited about what they're getting in War Within. It's a long road ahead. Shadowlands az egyik legnagyobb probléma volt, hogy túl későn adtak hozzá dolgokat az alfához meg a bétához. Igen, ez egy harmadik talent tree. A kettő között egy kis talent tree, amit ki fogsz tölteni 10 ponttal, és extra dolga. Extra passzíva. First off, Allied Race, you get to be an Earthen. Awesome blinged out dwarves, or maybe not so blinged out if you want to customize them differently. Hogy a faszomba fog kinézni armorral? Át fognak klippelni kristályok, vagy elrejtik kristályra? You are meeting the Earthen as, it's a first contact in essence. You're going to learn about the nature of their problems, the nature of their culture. You're going to work with them to overcome those problems, win their trust. And at the end of that journey, it will make sense. It will be a natural next step for them to lend you their aid and join you as either Horde or Alliance. Hordások nagyon fognak örülni, hogy kaptak törpöket végig. We haven't yet finalized what their racial abilities are going to be, but the available classes, 10 out of the 13 available classes. No, Demon Hunter, Druid, Evoker. A Demon Hunter meg az Evoker az adja magát. A Demon Hunternek az animációs rigje az annyira komplex, hogy az elfeken kívül semmire nem fogják tudni ráhúzni. Az Evoker igen, adja magát, ez semmi más nem lesz, mert a Draktyr righez van kötve. A Druidért piszi vagyok. Mert az a baja ezeknek, hogy annyira kötik magukat ehhez a fassághoz, amit kitaláltak a kataklizm után, hogy minden fajnak saját basic druid formjai kellenek, hogy legyen, hogy bazd meg semmihez nincs druida. Van 4 faj, van 2 taurán, meg 2 van 2 taurán, van 2 fajta troll, meg az elfek, akik tudnak druida lenni, és semmi más, mert mindenkinek meg akarjuk csinálni a saját faji druid formjait, és emiatt sokáig tart. Fuck sake, man! Ez a hülyeségetek megköti a playerek kezét. Értem, hogy cool lenne, de fucking hell, hogyha nincs rá időtök, akkor ne baszakodjatok vele, és engedjétek az embereknek, hogy druidákat játszanak. Dynamic flight. This pisses me off. Dynamic flight az jól hangzik, kíváncsi vagyok, van egy pár olyan Flying Mount modell a játékban, amire nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ezt hogy fogják megoldani. Before Dragonflight even released in beta, that we could never go back to how it used to be. Honestly, we hope that would be the outcome. We hope the feedback would be, this is so awesome, we just want this to be how flying works forever. Egyszerűen nem értem azokat az embereket, akik... Oké. Vannak emberek, akiknek brutális motion sickness-t hoz elő a Dragonflying. És teljesen megértem. Vannak emberek, akik baszott rosszul vannak a Dragonflying-tól. Szédülnek tőle, hány ingerük van, teljesen rendben van. It's absolutely fine. Ha te nem szereted a Dragon Ridingot, mert neked tényleg fizikai problémáid vannak tőle, absolutely fine. Mindenki másnál nem értem. Már amikor bejelentették bazd meg a Dragonflight-ot, már akkor volt a hivatalos fórum tetején thread arról, hogy oh, this is shit, let me fly normally. Fuck's sake, dude. Egy jobb élmény. Straight up, gyorsabb is, jobb is, érdekesebb is, de fuck you, I wanna fly, I wanna swim in the air. What that would mean, because it's the only way to go. And so, dragon riding is going to become the default, no longer just dragons, but dynamic flight now in War Within. Ja, vannak fura modellek, én nagyon kíváncsi leszek, hogy hogyan fognak dragon. I meant to have 2 mounts here, but I only see Ashes on the right. But anyway,
key point being, we want to expand mindenkinek joga van a saját ízléséhez, és teljesen rendben van, de nekem még soha senki nem tudta megindokolni, hogy miért. Is that you don't have much reason to use so many of the mounts that are your favorites visually, aesthetically. Nem az a bajom, hogy van, akinek jobban tetszik a Rage Flying. Tetszen jobban a Rage Flying. It's your shit, azt csinálsz, amit akarsz. De tényleg vannak olyan threadek fórumokon, hogy remove Dragon Flying. But as many as we can. It's a 3-digit number. We want a very wide array of mounts being able to just fly the way you've always, enjoyed with your dragons. Soha nem AFK repültem. De ez is ilyen... Oké, valaki AFK repülni akar, mert hoverelni akar, értem. Fine. In fact, not just in the War Within, a little sneak peek, I think in our upcoming 10.2.5 update, you'll be able to drag and ride in Eastern Kingdoms, Kalimdor, Northrend, Outland, you name it. Mindenhol ebben. Nice. We also understand some folks, for accessibility reasons, personal preference reasons, maybe you just like being able to AFK in midair, that drag and riding isn't your favorite. We don't want to take anything away. We want to let all these mounts that can currently... Igen, nem az ellen szólok, aki neki ez a preferenciám, vagy ez a preferencia és ennyi, az ellen izélek, hogy olyan mérges dűhiszti van a Dragon Flying-on egyes körökben, hogy... And again, to be clear, dynamic flight will be available from the very start when you go to Kazalgar and the Isle of Dorn, just as it was in Dragonflight. From starting Kazalgar, nice. Old school TBC flying, Pathfinder style, will not be available right away, but it will be unlocked shortly after reaching max level with no reputation grind requirements. Just play through the campaign, explore the continents, then you can fly that way as well. Nice. The existing dragon riding glyph system in the Dragon Isles, we want to pivot that to a bit more of something that's evergreen. Some of those unlocked traits may change to only work within the Dragon Isles. Others that are more essential to just the experience feeling good, like vigor increases, regenerates, the active abilities, are just going to be things that you will inherently get as you earn dynamic flight and level up naturally. We don't want down the line players to feel like they have to go back to an old expansion and fly around and collect a bunch of glyphs just to be able to explore the new expansion. And in that vein, this is going to be the new default for leveling players. I mentioned earlier, when War Within comes out, instead of BFA, Dragonflight will be the new leveling experience that you merge into as a new player. Ja, hát jó, igen, esetettük, hogy a Dragonflight-t akarják a valódi kezdő kiegészítőnek, mert ugye a Dragonflight az tényleg egy új korszakot nyitott meg. You will improve your flight ability and get all the vigor perks and everything else that everyone has come to expect, and that's just going to be how the game works as a baseline. This is what flight is now. Fine. I'm good. Don't worry, PvPers, we haven't forgot you. This is long overdue. We Battleground doing this earlier. Tényleg? Battleground coming in War Within. Tényleg gondoltátok, hogy kell egy új Battleground egy fucking 10 év után? This is inspired by Silver Shard Mines with a few twists. The Ring Deeps are a place that's full of natural resources that's very sort of thing that the Horn Alliance will be likely to skirmish over. Nem vagyok PvP-s. I'm going to show you a very rough early kind of like top-down mock-up of the layout. Beszéltem róla, szerintem a PvP egy meme ebben a játékban. De nagyon sokaknak fontos a PvP ebben a játékban. És a fuck sake, dude, valami 3 vagy 4 kiegészítő óta nem volt egy új Battleground. A Battle for Azerothban volt utoljára Battleground, és ez is egy ekkora szírszal aréna volt. Brother! When we make battleground maps, we don't really artify them. We keep égő volt, ennyire nem foglalkoznak a battlegroundokkal. Because it really is all about the layout. There's no point making it look pretty if the spacing isn't correct, if the exact paths aren't correct. That's going to be the next step. Can't wait to get this in front of everybody to start testing in alpha and beyond. And this isn't just a one-off. We want to keep adding new battleground maps going forward. This is a part of the game. Fucking thank you. And I mentioned 10v10, but we are just about to undertake a little 8v8 solo queue RBG experiment in 10.2 in a week or two.
So depending on how that goes, you may be experiencing this one 8v8 as well. Az a baj, hogy annyira ez is ilyen tipik Blizzard faszomság, be vannak gyöpösödve bizonyos dolgokban. A ranked aréna, mire megszületett bazd meg az, hogy szólókúzhatsz, a világ összes kurva PvP játékában tudsz szólókúzni rankedre. A világ összes kurva PvP játékában. De ezeknek a ranked aréna, amihez egyébként reward struktúra van kötve, a rating, arra nem lehetett szólókúzni, mióta létezik a kibaszott aréna. Nem engedték a szólókút, egészen addig, amíg rá nem jöttek a Shadowlands alatt, hogy ha berakunk egy temporary szólókú game módot, ami ranked jutalmakat ad, bazd meg, az emberek játsszák. Meg kiabálnak az emberek, hogy rakjatok be szólókúozható ranked Battleground rendszert. Mert a rated Battleground community egy kibaszott pisshole, és senki nem akar velük engage-elni, senki nem akar abba belemenni, szólókúzni akarnak az emberek Battlegroundra. Mai napig nincsen szólókú Battleground, most kezdik el tesztelni 10.2-ben 8v8-as Battleground-dal. Én tényleg nem vagyok egy PvP-s ember, de még engem is pisses off, hogy eddig tart, geci, eljutni idáig. A PvP company. Otherwise, we have, a few ongoing interface updates. Mindegy, legalább eljutottunk idáig mostanra. Overhauled the HUD, the action bars. A 10.2 jövő szerda. We made it clear at the time that was just the beginning. This is something we want to continue chipping away at, updating different pieces of the UI to be more streamlined, better reflecting the modern gameplay experience. So just a couple of examples here. Spellbook, we are looking to modernize, update, actually make use of, more than like a 1024 by 768 monitor resolution. Ideally, you're not going to have to, flip through multiple pages to find some ability that's not on your action bars. Also, we're combining this with our talent screen. If you look at the tabs at the bottom, you have spec, talents, and spells all in one place, so it's kind of a one-stop shop. Mai napig kiégett egyébként, hogy a warrioroknak, meg a hunteröknek, ezeknek spellbookjukon tudnak kasztolni lófasz semmelyen a spellbook. Some light updates here. I think improving the overall aesthetic of the quest log, the quest window. If this is harder to show off just in a single screenshot, but we are adding a bunch of filters to allow you to hide and show different objectives, to see more quests available at once, to filter your log for the things you care about most. We also have a full pass in progress on our quest iconography to make it easier to differentiate daily and weekly quests and remove our reliance on just shades of color as much as we do, which really it is a colorblindness issue for the range of quest bangs, but the only difference is what color it is. And again, this is just a couple of examples of ongoing efforts. This is a project that will never be done. We're just going to continue improving and updating different aspects of the UI as we go. Yes. So this one basically speaks for itself. I mentioned earlier, your warband is a cross-realm construct. Increasingly, so many of the Microsoftnak még semmi köze nincs. Következő 2 évben bármit csinál Blizzard, semmi köze nem lesz hozzá Microsoftnak. Még világon semmi. Ezek évekre előre dolgoznak, meg terveznek dolgokat. Microsoftnak még semmi köze nincs semmi. Végre custom guild. Köszönjük. Köszönjük. Thank you. And people may be wondering, wait a minute, what does that mean if now guilds are cross-realm? What about mythic raiding? If your guild is cross-realm and your guild wants to raid mythic, you should be able to do that day one. So no more realm restrictions. Ez engem nem érint, de emiatt is kampányoltak sokan. Örülök annak, aki örül ennek. The Hall of Fame will still exist, just kind of as a memorial of accomplishment, but it's not going to be tied to unlocking anything anymore. That's just there day one. And really, just philosophically, this is another step towards one of our goals of just tearing down barriers, making the game as social as possible, making it as easy as possible to play with who you want to play with, regardless of your server, regardless of your faction. As much as possible, if you want to play WoW with somebody, let's make that happen.
már a végén is vagyunk. Right, so that brings us to the end of this whirlwind tour / deep dive of War Within features. I know there's still a bunch of questions, a bunch more information to share. Can't wait to do that in the coming days and weeks. But to begin, I'd like to invite everybody, if you have questions, if you're here at BlizzCon, még felnézünk Warcraft-ra, mert csináltak interjúkat. A Q&A-re nem vagyok kíváncsi, soha nem válaszolnak semmi igazán érdekes kérdésre, nyilván okkal, de újságíró vagyok, annyi bullshit Q&A-t olvastam, meg elemeztem, meg nincs rá szükségem az interjúkba belenézni, hogyha vannak fennmámok fel. Addressing the top questions to try to get as much information out there as possible. So. Persze. Ezt már elvették legutóbb is, ez nem új, ezt 19-ben is elvették már. Csak akkor ott voltak a kérdezők, de ugyanúgy előre kérték a kérdéseket, mint idén. Can't wait for the War Within. Enjoy the rest of BlizzCon, enjoy the rest of the weekend. I love you all. Pusz csók. Oké. Minden, amit bejelentettek, az biztatónak tűnik. Én lelkes vagyok. I like this. I like everything. Minden, amit bemutattak, az pretty cool volt. Én majdnem mindennel rendben vagyok, amit bejelentettek. Tényleg az Early Access az egyetlen dolog, ami egy kicsit tikkeli az agyamat. Annyira nem, hogy hatalmas hisztit csapjak belőle. Majd meglátjuk. Interview with Classic Devs. Ki csinált az interjút? Azt mondja, hogy... Na, erre kíváncsi. What exactly is hardcore self-fund? Self-fund is basically you're working by yourself. You don't have ability to train. Ja, csak trading restrictions. Okay. Will there be hardcore realms for Season of Discovery? Minek lenne? Season of Discovery in PvP, I don't care. Season topic PvP. Season of Discovery Phases and Balance. Level 25. Phase 2 will be level 40, then 50 and 60. Szóval összesen 4 fázisa lesz akkor a Season of Discovery-nek, lesz egy 40-es, egy 50-es, meg egy 60-as, és 25-tel indulunk. Oké. Tons of balance patches. Stronger. Leszarom. So you teased Karazhan crits and other stuff at higher levels. What's the plan with Motencore, Blackwing Glare, Arcu, AQ40? Okay. I think players will want to be able to express themselves as their character in these iconic locations. I think there is room for us to provide additional challenges in all raids. Oh! Szóval lesznek új raidek a Season of Discovery-ben, de a régi raideket is fel fogják tuningolni. That's nice, okay. That's really nice. Mikor lesz már cross-faction cute content? Sure. Sokan kérik, hát majd egyszer gondolom. A lot of people are excited for Season of Discovery, some hesitant because they don't know what will happen at the end of Season of Discovery. Gondolom ugyanaz fog történni a Season of Discovery végén, mint az előző season végén, hogy a karaktereidet átküldheted majd a klasszik érára, aztán szavasszon. There may be a version of an era realm for Season of Discovery. Oké, még nem tudják. Jó, hát I don't really care. Annyira nem izgik. Vannak interjú, de nem fognak mondani semmi. Dynamic flying for druid form. Szeretnétek dynamic fly-olni, druidek? Let's go. Ezt láttam, ezt le is klikkeltem, hogy 2035 vége lesz a World Soul szagának. Arról magyaráztak, hogy gyorsabban le akarják zavarni ezeket a kiegészítőket, meg a World Soul szaga egészét gyorsabban le akarják tudni, mint az eddig előzőeket. Az, hogy 2035 befejezzük, az azt jelenti, hogy 2 évente kiegészítő, ami ugyanaz, mint most. Ez nem gyorsabb, vagy hát oké, technikailag lehet gyorsabb, mert a 2030 előtt 2025 is van, de hogy ez alapján nekem nem úgy tűnik, hogy rettentően meg akarják sürgetni magukat. Tactics Sword, Become Full Dragon Flying, Care.
És a deep dive panel kivágások. Oké, it's fine. Jó. És azt mondta, hogy gyorsabban jön. Igen, azt mondtam egyszer, hogy gyorsabban fognak kijönni kiegészítők, de hogy nem tudnak még mondani semmi konkrétat az a kapcsolatban, hogy milyen gyorsan, meg hogyan. I'm cautious. Az van, hogy a Blizzard a Wrath of the Lich King óta arról beszél, hogy nagyon szeretnének évenkénti kiegészítőket. Mindig elmondják. Minden alkalommal elmondják, hogyha rajtuk múlna évente jelenne meg kiegészítő. De soha nem jött nekik össze. Fucking soha nem jött nekik össze. Most lehet, hogy találtak valami megoldást. Nekem édes mindegy. Én évenkénti kiegészítőkkel rendben leszek. Én azt nem tartom reálisnak egyébként. Amit én reálisnak tudok tartani, az az, hogyha nagyon megpörgetik magukat, akkor másfél évig kiegészítő ciklusra lehet, hogy át tudnak váltani. De majd kiderül, erről nagyon nem akartak még beszélni. Szerintem azért, mert még ők se tudják, hogy a production pipeline-jukat mennyire sikerül majd optimálni. Tényleg a Community Night-ról nem maradtunk. Holy God! Holy Mother of God! Ő nyert azért? Cosplayt? Holy shit, nem csodálom. Fucking hell. Jesus! Fuck me, dude! Fucking what? Még a sminkje is, meg a fejdísz, meg a rób, meg a holy shit, dude. Szépen fara. Fucking hell. A szárnyak is, hogy nézem ki, beszarsz. És még a Diablo fejre is volt anyag. Holy mother of God. That's a cosplay. Shit, dude. That's some fucking cosplay there. Ja, erről a Denatriusról, erről láttam képeket. A cosplay gyönyörű, by the way. Az armor eszméletlenül néz ki, a kard is kurva jó lett, tényleg a csizma, minden top tier. I don't know, man. Nem tudok komolyan venni. Mint Denatrius, de na, ja, ez stop it. Jesus Christ, dude. Fucking hell. Ezek az emberek, bazd meg, akik ilyen brutális cosplayeket tudnak összerakni. Egy picit minden nap szeretnék cosplay lenni, de hogy pontosan tudom, hogy mennyi pénz van ezekben a szerelésekben. Fucking hell. Very Lich King. Jézusom, az mongold. Fucking... I mean... Az armor gyönyörű. Az armor gyönyörű. Fucking hell. Ezek a vállasak, ez iszonyat. Ezek a láncok, jóisten, fucking hell. Oh, wow. Very Corkron, nice. Nagyon szépen megcsináltak a vállasaikat. Meg a fejesek tök jól néznek ki. Azt mennyire nem képesek az emberek ezt összevarni ebből a puffy anyagból. Egy fucking rémálom lehet. Fucking rémálom lehet. De valami jól néznek ki. Jó, wow! Te mi vagy? Áldjalak meg. Van Dark Rangerünk. Diablo 4 druidánk. Hátrábbról nehéz van. Szörgeni! Paladinunk Alextra. What the fuck? Ez egy clip itt! Jesus man! What the fuck? Ez a Hammond cosplay peakje. Fucking hibátlan. Temper Tembajágien. Szegény Mercy így áll mellett. Not with him. Nice. Az egy shield, dude. Holy shit. Oh.
A fegyver nagyon jól néz ki. Magasisek is nagyon jól néz ki. Ó, a fegyverben van munka bőven. Jesus. Draktír? Oh god, ez a Draktír tírszet, az új Draktír tírszet. Ezek a homokórás vállasak, ezek elég kemény melók lehettek összerakni. Oh, Anduin. Lich King Anduin, nice. Rúnák nagyon szépek. A kard is tök jól sikerült. Ez a csávó, ez biztos nagyon élte az új cinematic bejelentést. Valószínűleg ő volt az egyetlen, aki Lich King Anduin jött. Te mage vagy? I'm guessing. Lehet, hogy Diablo 4-es. Fucking no. Oh, wow! Wow! That's a Kalagos. That's a Kalagos. Fucking befestette a szakál... Azt a kurva. Kékre festette a szakállát. Ez commitment. Azt megadom, geci. Bocsánat, közben. Nem engednek fel. Nem engednek fel. Úgyhogy előtte fel kell iratnod magad. Az FF14 fanfesten volt, hogy az egyik tartalomgyártó, akinek ez a holstikja egyébként, egy Sasuke cosplaybe jött, és amikor kérdezték, hogy ő micsoda, akkor azt mondta, hogy hát Sasuke Narutóból. Hazaküldték a picsába. Annyit kellett volna mondani az idiótának, hogy egy Warrior of Light vagyok, és kosztümgírbe vagyok. De nem, ő még kamuzni se bírt, annyit mondott, hogy ám Sasuke. Fuck jó, akkor. Warrior of Light-okat felengedték bazdmeg minden gírbe. Senki le se szarta volna, de ő benyögte egy Sasuke. Nice, ez egy nagyon szép ruha. Nagyon szép. Damn! Hát a Lich... Ja, ő volt az elején, aha. Ja, ez az armor, ez kurva jól néz ki. Holy shit. Ez... What am I looking at? Ez egy Ash skin akar lenni? Mert... I don't know. Oh, wow! Olyan faszameket épített a dívájának, ez kurva jó. Ezt tudom. Nice. Ez a Mercy Cosplay, ez jól néz ki. Ez olyan, hogy így... Nincs túl sok anyagom, meg nincs nagyon sok pénzem ilyen top tier cosplayre, szóval nem tudok iszonyat armorokat faragni, meg faszameccsét. De az anyagok, amin van otthon, abból ki tudom hozni a maximumot, és belerakok minden time-ot, minden effortot, amire szükség van, és kihozom belőle a maximumot. Annak ez az eredménye. És ez kurva néz ki szerintem. Oh, wow! Jesus, mi ez? No, valami Diablo. Megyek tovább. I mean, you do you, brother. Yeah, csinálj Rumble-ba, okay. You sacrificed everything, including your nipples. Jesus. Nice! Nice Demon Hunter. Ennek a rétegeit összerakni nem lehetett egyszerű. Pretty cool. Ez Meritra. Nagyon szépen összerakta ő is a róbját, meg a mindent. Nice. Hogy hívják ezt a szart? Már nem a cosplayre gondolok, hanem a karakterre. Mindegy. Le se szarom ezt a karakter, de nagyon szépen megoldotta. Pláne ezeket a lapátokat a hátán. Ez nehéz lehetett megépíteni. Pláne, hogy ott maradjon a Lifeweaver, az... Az utóbbi két support karakter, az nekem annyira nem adja. Valami nekem nem jön be bennük. It's whatever. It's an angel. Én annyira tudok tisztelni mindenkit, aki a Diablo angyalait olyan szinten megvalósítja, hogy ilyen teljes sötétre veszi a csukjáját is. Fucking elmen. Felmenni így a színpadra.
Nem tudom, kire gondolsz, Gami, de... Ez egy... Sorcerer Diablo-ból, alright. Yeah. This looks cool. A kosztüm nem kifejezetten szuper ügyes, de a csávó rájött valamikor, amikor így nézett a tükörbe, hogy ő egy kibaszott jó Wrathion lenne, úgyhogy csinál egy kabátot és ő Wrathion lesz. És olyan Wrathion lett belőle, mint még senki soha. Nagyon sok Diablo Sorcerer van. Nice, nagyon szépen extrázva. Wow, miből vannak azok az árnyak? Fucking hell. Nagyon menő tiria. Páncél se lehetett egyszerű. Jesus. Ezeket a kurva szárnyakat a hátadon tartani, amíg sorra kerülsz, lemész a színpadra, amit ez csoda. Demon Hunter, very nice, very nice. Sárkány család, gyönyörű. Azon elten olyan szord, az elég menő. Barisa, vagy... Ja, fuck, I don't know. Nem tudom, a Blood Elfing. Nagyon szép Meritra. Nagyon szép. Szarvait is tök jól megcsinálta. God damn. Oké. Okay. Na várjál, lehet, hogy keverem a kettőt, mert a kettő most kapott új modellt. Ugye megnézem, hogy ez Meritra vagy Izerra, nem vagyok benne biztos. Ja, Meritrának az új modellje, az... ja, oké. Akkor Izer, bocsánat, akkor kevertem a kettőt, ja. Tényleg Izerrának az új modellje. What? Ja, Kultiran, nice. Helye, valakinek Kedgárnak is kellett lennie. Fucking hell, nagyon jó. Jól is áll neki, faszom. Tök jobb égye hozzá, meg a Gróbi is tök jó lett. Nice, very nice. Fucking hell. Ennek a izéjeit megcsinálni, ennek az ujjait megcsinálni, hogy ilyen ez a kehelyforma, ez megmaradjon rajta, ez nice. Presetek olyan gyönyörűek, fucking hell. Ez egy Blood Elf Mercy. És azt szeretnék egy Blood Elf Mercy skint. Fuck me. Meg... Ez egy Warlock akar? Lehet, hogy ez egy Warlock set, csak nem is hanem fel. Oh, fucking... Nice, very nice. Az Warcraft Cosplay az kihozta, amit lehetett egy 4 lábon járó robotból. It looks cool. A fegyverét szépen megcsinálom. A Junker Queen az meg jön Temperton. Lucio, hell yeah, dude! Hú, azokat a szarokat a lábadon tartani egész nap, az fucking killer. Az már igen, az egy gyönyörű druida. Holy shit, dude. Hú, lefagyna a melkasom. Nice. Monkok együtt. What the fuck, dude. Ha már arról beszélünk, hogy mit nehéz magadon tartani egész nap. Jesus. Azok a szarvak. Bazdmeg elcipelni. Cuki kis Mercy Cosplay. Nice. Végre valaki Van Cleef. Már vártam idén, vagy vártam a listában. Mindig van valaki. Nice. Azt mondja, hogy nagyon szép. Nagyon szép.
Ja, valószínűleg ő érdemelte tényleg az első helyen. Ez gyönyörű. Ez az itt cosplay, ez eszméletlen. Na jó. Mi volt még, amire lemaradtunk? Four Phases, ja, azt láttuk, hogy a Season of Discovery az 4 fázison fog keresztül menni. Guardian of the Dream, ezt tudjuk, hogy ez jön. A Diablo 4 dolgokat leszarom. Ezek a karácsonyi... ezek a karácsonyi rewardok. Karácsonyi event rewardok. Weaponok. Fine. Relatív egyszerű kék, de... at least something. More of Hatred Details. Meséltek még részleteket Vessel of Hatredről? Szóval demo! Szóval slot! 2024 vége. We'll actually have more news next summer about Diablo Force vs. Jaj, szerencsétlen olyan awkward pozícióban vannak. Erre, hogy így... Szia Ophelia, ezek olyan dolgok, pláne Diablo 4 kieg, ezek olyan dolgok, amikről tök szívesen beszélnél BlizzConon, de annyira korai státuszban áll a fejlesztés, hogy játékbeli dolgokat nem igazán tudsz mutatni, vagy csak nagyon limitált mennyiségben. Ez már nyár lesz, mire valami normálisat tudsz mutatni, és mire a következő BlizzCon sorra kerül, addigra már valószínűleg meg kinn akarod már tudni a Diablo 4 kiegedet, szóval ez ilyen időzítés szempontjából elég sucky a Diablo 4 helyzete, de ez volt a... the expansion is going to come late next year, so we don't want to light the hype fire and make it too big to just cool off eventually, leading to players having to wait for a long time. I mean, you kinda doing the same, but you kinda ugyanezt csinálod a izéval, a Warwithinnel, tehát hogy most bejelentették az új WoW kiegészítőt, de jövő ősszel fogunk vele legközelebb játszani, tehát hogy így jó esély van rá, hogy lesz még egy BlizzCon, mielőtt a Warwithin megjelenik. Gyakorlatilag ugyanott vagytok a Diablo 4-jel, és akkor miért nem mutattátok be a Diablo 4 kieget? Mindegy, igazából. We hope to have the big expansion reveal come early this summer, so that way we can provide a lot more details. Yeah, bocsánat. About what we are doing and what the new class and story are. That will come in about 6 months or so at BlizzCon. At BlizzCon we wanted to give enough to keep players interested, but not go crazy. Okay. Sure. Egy kicsit nem értem ezt a hozzáállást, mert ugyanezt csinálják a World of Warcraft-ra is, hogy bejelentik majd egy évre előre. De oké. Megnézzük a recapet, hát ha valamin átsiklottunk. Major storyline, ezeket tudjuk. Warwithin, Next World of Warcraft, Midnight 11. Warwithin. Ally Race. Az Ally Race-ről mutattak még többet egyébként. It's a dwarf. Egy new dungeons, normál. Dynamic flying, jó, kb. Mindent megtudtunk, akkor nem maradtunk le semmiről nagyon. Developer interviews, na ez az a része, ahol... Szóval csak led. Van egy pár fun dolog, Dragon Ride in all zones in patch 10.2.5. Ez egy kicsit ilyen izgi. Bejelentették, hogy a 10.2.5-ben lesz Dragon Ride az összes zónájában a játéknak, ami fun, meg ami tök jó. De a Warwithin kiegészítőnek az volt az egyik... mi van ma? Valamelyik jöttik átsítozik, rám Kenny. A Warwithin kiegészítőnek az egyik nagy húzó ereje az volt, hogy Dynamic Flying mindenhol,
És így... Akkor az nem War Within feature, az 10.2.5 feature. Dude. Ja nem, igazából nem, mert a kiegészítővel minden mountot átkonvertálnak dinamik... Jó, igazából hülyeséget beszélek. Ja, oké. Drag tier sort back on full dragon ride. Igazából az, hogy a drag tierok kapnak normális dragon riding repülést, az egy tök jó dolog, de én leszarom, csak azért örülök neki, mert a WoW Redditen 2 hetente van egy thread arra, hogy miért nem tud Dragonfly a drag tier, milyen madárkám? Nekem semmilyen, édesanyám hobbi tenyésztő, úgyhogy van egy kis sándorunk, van 2 hullámosunk, és van 7 vagy 8 pintjünk, szóval, ja, kolóniánkon. Bejelentették egy interjúban, hogy ugyanaz fog történni, mint a Shadowlands-ben, hogy nem lesz 10.3. Viszont lesz 10.2.7, ahol újra keverik az összes régi raidet, meg mindent, pont úgy, ahogy a Shadowlands végén. Szóval kapunk egy dinár stílusrendszert, hogy tudjunk írelődni, és lehet majd fanolni, úgy, mint a Shadowlands végén. Ami pretty cool, mert én a Shadowlands végén nem játszottam, és nagyon nem volt kedvem fated raideket játszani. Most tervezek, szóval ez cool. Ja, láttam, igen, a droidák is kapnak Dynamic Dragon Ride-ot, nagyon kíváncsi leszek, hogy ez hogy néz ki egyébként. A hullámosak cukik nagyon, csak mi nem feltétlenül szeretünk hullámosokat tartani. Van most, mert ránk lett testálva ilyen családi barátoktól, akiknek meg kellett tőlük szabadulnia. De alapvetően mi nem szeretünk hullámosat tartani, mert nagyon könnyen megbetegednek, bármibe beledöglenek, nem macerásak, meg nem élnek nagyon sokáig, és emiatt nem szoktunk tartani. Volt olyan, hogy volt egy hullámos papagájunk, teljesen egészséges volt, és évvel azután, hogy hozzánk került, felfordult. Egyszer csak lefordult a rúdról, semmit nem tudtunk róla. Szóval... Hát, és kötve hiszem, hogy a mi hibánk lett volna, édesanyám iszonyat pedáns madártártó. De hullámosak ilyenek. No Pestis, ezt tudom, ezt láttam. Ez... World of Warcraft demos at BlizzCon. Na, arra kíváncsi vagyok, hogy a demókban mit láttunk. És volt egy kis sárga, aki meghalt a semmitől. A chatben volt végig, a társaság egész nap magyarázott neki, szóval szerintem elege lett. Fuck this shit out. Ja, azt hittem, hogy van itt egy beszámoló arról, hogy milyen volt a Season of Discovery demo, de akkor fakasz. Mindegy, egy pár héten belül úgyis játszani fogunk vele. Oké, WoW oldalról akkor láttunk minden nagy részt. No prefére server spent current, thank god. Bazdmeg, hány fajta szervert akarnak fenntartani a közösségben. Saltafnak unique rivalry lesz, alérje minden erre. That sounds fun. So, Heini, freed long ago of the Black Blade that once bound her, she is now the harbinger of a new era of Cianifona, void dark machinations. The message is clear, the Black Empire has fallen, the old gods are dead and their ancient blood runs deep within the cracks of the world. Hogy én mennyire boldog vagyok, hogy végre van egy közlemény, amiben az szerepel,
hogy kedves World of Warcraft community, the old gods are fucking dead. Mert hogy állandóan volt egy ilyen közösségi pszichózisa a World of Warcraft közösségnek, hogy nem Kafun még él, csak levertük a feje búbját, meg Jogszaron még él, csak megütöttük a bizé szellemét, biztos, hogy megmenekült, meg Nezot számított rá, hogy jövünk, úgyhogy elbújtatta magát a faszomba, mielőtt meghalt. Kafun 20 éve halt meg. És apparently 20 év nem volt elég a WoW közösségnek arra, hogy a kópium kiszálljon belőlük. Már rég halottak voltak ezek, de a community állandóan kombinált rajta, és egyébként a community folyamat kombinált az old godok halálán, hogy jó, nem haltak meg igazán, csak egy kicsit öltük meg őket, és erre a Blizzard is rájátszott. Egyébként a Blizzard is rájátszott, mert az összes kurva hivatalos könyvben, ami valaha megjelent, az szerepelt, hogy we beaten the old gods. Not once mondták ki ők egy hivatalos blue postban, vagy egy hivatalos bejelentő videóban, vagy bármiben, hogy halottak lettek volna. Én nem tudom, hogy miért ragaszkodtak évekig ahhoz, hogy ne mondják ki azt, hogy az old godok halottak, de halottak voltak. Mindenki tudta, aki nem ilyen... Persze benne van az, hogy az old godok a lore legérdekesebb részei, és az old godokra építve egy teljes kiegészítőt le lehetett volna hozni. Nincs ezzel a világon semmi baj, és egyetértek vele, és a többivel ellentétben egyébként azt is elhiszem, hogy Nezot visszajöhet, mert a timey-wimey hülyeségeknek köszönhetően még lehet, hogy beleszól a történetbe Nezov. De 20 éve játsszuk ezt a játékot. Fucking 20 éve játsszuk ezt a játékot. A Blizzard minden egyes kiegészítő történetét, minden egyes nagyobb storyline történetét a lehető legegyszerűbb módon oldotta meg. A lehető legegyszerűbb lezárást kapta minden sztori, a lehető legegyszerűbb sztorik jöttek elő. Soha nem voltak ilyen 500 IQ kombinálások a sztoriban. Pont ezért kapok hidegrázást és beljurál sztori videóitól, mert olyanokat kombinál, amiket soha büdös kurva életben nem csinálna Blizzard. Fucking never. Annyit kombinálnak az emberek minden szaros lore tidbitán, hogy beszarsz. Minden World of Warcraft sztoriból az lesz, hogy ott a enemy, el kell menni, megölni, meghalt, menjünk tovább. Az old godokkal pontosan ugyanez volt. És egyébként ez nem csak azért van, mert lusták a sztori írásban, hanem azért, mert az emberek vesztli túl kombinálták, hogy micsodák az old godok. Ezek nagy darab húscafatok, akik így képesek befolyásolni a halandó lényeket. Which is cool. Which is really cool. Álmokat tudnak okozni, látomásokat tudnak okozni, teljesen meg tudják őríteni az embereket, át tudják rendezni egy egész kontinens státuszkóját, de flashy lények, csápokkal, ha odamész, és belelősz a szemébe, akkor a személy ki fog robbanni, és nem fog látni. Nem extra terrestriál tesztrálok, geci, hogy így majd belerakják magukat egy pengébe. Nem, ezek nagy húszafatok, ezek nagy polipok. 500 IQ-val, de nagy polipok. Ha beleszúrsz egy pengét, meghal. Érdekes lesz a kövi kieg, a felvásárlásra leszek kíváncsi, hogy mennyire fog majd semennyire. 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 Bocsánat, nem érted le, Vax. Tegnap a Preach Discordon
beszélgettünk emberekkel, és ott is felhozta egy tartalomgyártó, egy kezdő YouTube videós, hogy ő meg akarja várni, amíg végigmegy a Microsoft deal, mielőtt megveszi a Warwitint, mert mi lesz, hogyha benne lesz a Game Pass-ben. Hadd nézzek meg valamit? Erre válaszol? A Microsoft 2021 elején vásárolta fel a Bethesdát, illetve az Zenimax egészét. A Zenimax alá tartozik a The Elder Scrolls Online. A The Elder Scrolls Online-nak jelenleg se az alapjátéka, se a kiegészítői, se az előfizetése, se a kredit bónuszai, semmi nem tartozik a Game Pass alá. Ha egy annyira sűrűn monetizált játék, ami nem is túl népszerű, soha nem került a Game Pass alá, akkor nem a World of Warcraft lesz az, ami majd a Game Pass alá kerül. Olyanokat el tudok képzelni, hogy Overwatch Battle Pass-t adnak, mit tudom én, az első Game Pass előfizetésedhez, vagy a Diablo 4-et hozzácsapják az Xbox Game Pass-hez. Ezek valid lehetőségek, de a World of Warcraft nem lesz része a Game Pass-nek. Soha. Jó, hát ez be kell ismerni, milyen előteljes Lovecraftian inspiráció, persze, hogy valami hasonló szállítok. Yeah, de... Again... Most ezt így... Ha valaki van, aki mit tudom, elkezdett vozni Shadowlands-ben, vagy a BFA végén, és így elkezd kombinálni a jóslatok, meg a kiskönyvek alapján, meg a Blizzard ki nem mondott hülyeségei miatt elkezd kombinálni, that's fine. Azoknál borulok ki, akik olyanok, mint Ezmongold, meg Beljulár, meg akik itt vannak 20 éve bazd meg ebben a communityben, látták az összes storyline-ját a World of Warcraftnak, hogy olyan kőegyszerűen ment végig mindegyik, mint a ház, és még mindig azt hiszik, hogy a World of Warcraft sztoriírói azok ilyen 500 IQ izékat csinálnak. Plotline-okat. No, they were fucking dead. Azt mondja, hogy we the heroes of Azeroth destroyed them and the Harbinger watched all along. While the Black Empire's fallen, Salataf seeks to set in motion the rise of a new dark legacy, one that knows our strengths and will seek to test them against a terrible power, the Nerubians of Metzen, fel volt neked írva valahol a falra az összes kiejthetetlen NPC-nk és frakcióink, és azokat összeraktad a Warwitinbe? Askahet! Saltaf has conscripted the Nerubian Queen Ansurek and offered her people a new future in which they would rise from the isolation and become a mighty kingdom once again. We will not find the Nerubian soldiers of the Lich King here, but mighty stronghold of Nerubians as they once were. They're the survivors of the mythic wars that have played out again and again in thousands of years. In return of their loyalty, Salataf has granted the Nerubians the means of a dark evolution that will turn the Nerubians into a new kind of ferocious and terrifying soldier. Okay. Legalább az euró dolgot elengedhetnék és számolják forinton. Egy picit abban reménykedek én is egyébként, hogy forintosítják az árakat, mert az, arra van esély, azt a Microsoft szereti. Hogyha beleszólhat a Microsoft a terjesztésbe, és ha abba az egybe egyébként beleszoktak szólni, akkor ott van rá esély, hogy legalább forintosítják az árakat. A Story Salataf... Engem nagyon érdekelne egyébként, hogy Salataf mi a faszt akar. Mert hogy... Ez egy picit érdekes helyzet. Technically, Salataf... Ó, ne aggódj, én is imádom. Technically, az Orgadok oldalán lenne. Meg a Void Lordok oldalán lenne. Az ő karaktere sokkal... Salatafnak a karaktere...
És sokkal számítóbb, meg sokkal önzőbb per se. Annál, mint hogy most... Én most nekiállok előkészíteni a terepet a Void Lordoknak, mert nem tudom... Úgy állt a hajam aznap reggel. Kinda curious what's the plan here. Mert hogy... nyilván tudjuk, hogy... nyilván tudjuk, hogy a Midnight az arról szól, hogy a Void jön teljes force-szal. De nem tudom. Végigcsináltam, de nem pont az oldalok. Utána nézek, rákeresek, mert én... Ez a Sentient Entity, Originally of Shadow Priest, ez a Possessing through the Ancient Dating Back to Time of Serious Nature Creation. The more ultimate remains all God. Igen, tehát hogy, mert az volt a teória, igazad van, de hogy az volt a teória, hogy ő valami Old God-nak a maradványai, a zeteik Old God-nak a maradványai, és hogy abból lett Salataf. Most az igaz, hogy nyilván ő azért tűnt el, mert hogy az Old God-ok vagy a többi Old God elzárta, de hogyha többi Old God, nyilván oké, a többi Old God-dal valószínűleg nincs haverságban, de mint Void teremtmény, neki elvileg az az elsődleges célja, hogy elhozza Void Lordok uralmát, szóval... I'm really curious. Really curious. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy neki még a céljai. Mert azon túl, hogy így... Oké. Egy új Dark Legacy-t akar előkészíteni. Ez nem tudom, hogy mit jelent. Olyanok, mint a lokpetek? Ez Old God-ok? Ja, a Void Lordok? Ne, a Void Lordok azok... Void Lordokkal még nem találkoztunk. Ők a sötétség reprezentatívei a Warcraft kozmológiájában, akiknek az ultimate céljuk, hogy teljes sötétségbe borítsák az univerzumot. Na most ezzel szemben meg ott vannak a Light-nak a katonái, meg a Light Lordok, hogy hívják ezeket? Nem amit Illidan lenyúkolt. Fucking... Náru. A Náru meg a fény, nekik meg az lenne az elsődleges céljuk, hogy fénybe borítsák az egész univerzumot, és visszaszorítsák a Voidot. Az egész szaga, ez arról szólna, ez a 3 részes küldetés, vagy ez a 3 kiegészítős storyline, hogy a fény és a sötétség fog végső csatát vívni Azerotért. Mert hogy Azerotban van az utolsó Titan World Soul, ami aztán majd gondolom fel fog kelni a 3. kiegészítőben. Na most az a teória, hogy a második kiegészítő az a Void teljes megszállását fogja majd lefesteni. Megérkeznek a Void Lordok, megérkezik a sötétség, és majd visszavágunk a sötétség ellen, és legyőzzük a sötétséget. Legyőzzük a sötétséget, és győz a fény. Viszont mi van akkor, hogyha a fény uralkodik? Mert hogy elvileg az lenne az optimális helyzet,
hogy a fény és a sötétség egyensúlyban van, de Azeroth hősei, meg a titánok, meg az Azeroth védelmezői, ők most harcolhatnak a Void ellen. Ők harcolhatnak a Void ellen, és visszanyomhatjuk a Voidot. De amikor a titánok majd megérkeznek teljes erővel a Last Titanben, akkor a fény egyeduralma ellen kell majd küzdenünk, szóval így vannak kérdések, de valószínűleg ez fogja körbejárni az három kiegészítő. Akkor most every Void Elf rossz, a main karakterem egy Void Elf. Nem, no. Ezért érdekes Salataf. Mert hogy Salataf nyilván ő egy evil, most ha a D&D oldalról közelítjük meg a kozmológiát, akkor ő technically egy evil aligned entity, de van különbség chaotic evil, meg van különbség lawful evil között. És most az lenne az érdekes, hogy az evil-on belül melyik skálára billen. Mert ha ő egy lawful evil karakter, akkor neki igazából nem számít az, hogy a Void győzzön, neki az a lényeg, hogy a fény veszítsen. És az teljesen más kettő. Mert hogyha a fény seregét, meg a nárukat, meg a mindenkit sikerül a backfootra rakni, akkor megmarad az egyensúly, csak nem tud előre nyomulni a fény serege. Which is good, mert akkor egyensúly van. Ez ilyen érdekes kérdés, hogy Salataf melyik oldalon fog állni? Vagy hogyan fog állni ebben a dologban. A Void Elfek azért jutott erről eszembe, mert a Void Elfek szerepe is érdekes lesz ebből a szempontból. Mert hogy ők hordják magukban a Void energiáit, függetlenül attól, hogy most éppen Shadow Priestek, Mage-ek, Paladinok, tök mindegy. Ők hordják magukban a Void erőit, és azért érdekes lesz, hogyha így a Midnightban a Void Lordok teljes erővel megjelennek az Azerothon. Void Elfeknek mi lesz a hagyadéka, vagy ők hogy fognak és feltételezhetően, hogyha mi oldalunkon harcolnak majd a Void Elfek, nyilván a játékos karakterek a mi oldalunkon fognak harcolni, de az NPC-k részéről ez kérdéses. De tegyük fel, hogy minden Void Elf a mi oldalunkon fog harcolni. Legyőzzük a Voidot, visszaverjük a Void Lordokat, potenciálisan kivégezzük őket. Nem lesz feltétlenül jó híre akkor a Void Elfeknek utána. Szóval a Void Elfeket egyébként is szeretik annyira az Alliance-ben. Ez olyan, mint hogy a Warlockok, hogy így ne summonald már ide nekünk a Legion démonait, létszi, de azért, hogyha baj van, akkor felhívunk, mert olyan Pit Lordot lehívsz a csatatér közepébe a mi oldalunkon, az nem egy rossz hír. Kb. Ugyanez a szitu a Void Elfekkel, hogy nem bánnánk, hogyha nem tennétek be a lábotokat a Stormwind katedrába, meg nem bánnánk, hogyha a Void erőiteket megtartanátok magatoknak a 4 fal között. Érdekes lesz a szitu ebből a szempontból. Pláne Aléria szempontjából. Mert ez meg össze van kapcsolva a Voiddal. This is gonna be some fun shit. Miért random? Hú, már nem emlékszem, hogy Alériából hogy lett Void Elf. Én is megcsináltam, de már nem emlékszem rá, hogy hogyan... Wow. Alright. I guess kellett valaki, aki reprezentálja a Void Elfeket, aztán nem tudtak jobbat kitalálni Aleria helyett, meg nem tudtak Aleriának más dolgot adni, vagy másra rábízni a Void Elfeket, aztán... BlizzCon meme roundup.
Archivist Codex, Dev One Shard, Core of the Unknown Titan, Rift Cosmology, Relic Fragment, Research of Renowned, the Maw. This is what playing Shadowlands does to a motherfucker. Crippling Girls to play, wow. Yeah. Yeah. A Star Wars hasonlatok nincsenek légből kapva. De szerintem ezzel nincs baj. A Star Wars is lopta az ilyen ötleteit mindenhonnan. Nincs ez semmi. It's the same picture. It's the same picture. A naifu. I'm entering the war on Salatav. On the side of... Mert egy törben volt Salatav. És a knife. Mindenki down bad for Salatav. Amit meg tudok érteni. Expectation. But yes. Lehetett szíven azt is. Teljesen jogos. Literally every other class. Look what they need to mimic a fraction of our power. Ez már nem tart sokáig, mert... Ja, de tényleg azért, mert Dragon Ride-olni fogunk. Meg a druidák is Dragon Ride-olni fognak. Nice. Who is it troll? I don't know yet. Are you bloody serious? Egyébként... Ez ilyen nagyon fura nekem lore szempontból, hogy trollék még nem tudják, hogy mi a kép. Most nem tudom, hogy... Oké, Magni nem biztos, hogy adott nekik kísérőadást, de fucking BFP-t azzal töltöttük, hogy a World Soul-ról hisztizett Magni. I'm not sure yet. Am I joke to you? Ez a Watson póló, ez elég jó. Nem csak azért, mert hogy a meme, de hogy a póló design nekem tetszik egyébként. Állít, nem néztem utána, de valami rémlik nekem is, hogy egyébként kiszivárgott az, hogy Metzen be fog jelenteni 3 kiegészítőt is egyszerre. Volt egy MMO Champion fórum poszt erről. És senki nem hitte el, mert hogy annyira a wild bullshit volt, hogy meg se fontolta senki, hogy esetleg egy legit leakről lenne szó. Ami csodálatos. Ami csodálatos, hogy az egyetlen leak erről a BlizzCon bejelentésről, az valami hónapokkal ezelőtt volt, és mindenki dismisszelt, hogy fuck, hülye vagy. Ilyet sose csinálnak, fucking idiot. Találják ki már valami megbízható leaket, lol. Azt nem akarják már kibányászni, geci, hogy az X-et hogy tudjuk megszerezni? Vagy hogy mik a statja az X-nek? Vagy bármit? Kazágáó, ez Warfs... ez nem az, ja. Six New Zones... Very one ping works. Ja, ez nem az. Siege of Fallen. Kíváncsi leszek arra egyébként. Nem nagyon beszéltek arról, hogy ezek a heroic talentek, ezek hosszú távon mit jelentenek, vagy hogy igazából mit jelentenek majd részleteikbe menően. De én nagyon remélem, hogy lesznek olyan heroic talent trick, amikkel lesznek support ability-k. Én nagyon örülök, hogy van egy support spec az új evoker spec-kel. De tényleg ott tartunk, hogy így kötelező mindenkinek vinni azt az egy evoker spec-et, ha akarja azt játszani az evoker, ha nem. És én örülnék neki, hogyha többi kasszra is kiterjesztenék a support ability lehetőségét. Nem akarom, hogy elvegyék ezt a dolgot az evokertől, mert egyébként nagyon fun.
de így kötelezik a groupokat arra, hogy legyen egy evoker, és hogy az egy evoker, az egy izé legyen, az egy support evoker legyen. Ami nem egy jó hír. Season of Discovery-t nagyon várom. This is gonna be fucking cool. This is gonna be fucking cool. Nagyon szeretnék játszani 30-án. Nagyon jól fognak kijönni a dolgok. Kielvezzük a 10.2-t és megyünk is a Season of Discovery-re. Bizisten. Postra fogjuk játszani, it's gonna be cool as shit! Azt mondja, hogy... Deep Dive panelt, ezt megnéztük együtt. Hero, talán Deep Dive. Ja, ezeket meg már láttuk a panelban. Jó. Pont el fogsz utazni, Sedge. Nice! Nem mintha annyira nagy gond lenne egyébként, mert köszönhetően annak, hogy tényleg level 25 a szinthatár, nagyon hamar fogsz tudni kecsapolni. Na! Gírelődjünk, van egy friss warriorom, akit fel kéne gírelni. Én nagyon örülök, hogy ilyen alacsonyan indítják a szinthatárt. Nagyon könnyű lesz elérni, nagyon könnyű lesz catch-upolni embereknek. It's really cool. It's really fucking cool. Csak legyen jó az új raid. Legyen fun az új raid. Bár ezen a ponton valószínűleg minden új tartalmat nagyon nagy örömmel fogad majd mindenki. Minden BlizzCon után előjönnek azok az emberek, akik egyébként nem WoW-oznak, nem Diablóznak, nem Overwatch-oznak, nem játszanak ezekkel a játékokkal. És az a véleményeik összessége, hogy hát ezen a BlizzConon se jelentettek be szart se, csak a Blizzard fanboyoknak, nosztalgiázni vágyó Blizzard fanboyoknak volt szírszar, az semmi nem volt most se. És így... I get it, dude. Értem, hogy így... Oké. Külső szemlélőként nem kaptál semmit. Nem fogom azt mondani, hogy teljesen invalidak az érzéseid, mert ezek az érzéseid... It is what it is, oké. De számomra annyira szürreális, hogy ezen minden évben meglepődnek az emberek. 20 éve van BlizzCon. Jó, nincs, mit tudom, 17-16 éve van BlizzCon. És miről szólt minden BlizzCon? Itt egy kiegészítő, ott egy update. Következő rész a Diablónak, és egy Starcraft 2 nagy ritkán. És akkor így... Nem tudom, a 17 év közepén, vagy hát így 17 év második felében volt egy Overwatch bejelentés. És így... ennyi. Nem hibáztatok senkit azért, hogy így... nem tudom, iszonyat meglepetéseket vár. De amikor... ez van 17 éve, akkor nem értem a meglepődést. Az olyan, mintha leülsz egy Nintendo Direct-re, és meglepődsz, hogy csak Mario-t jelentettek be, meg csak Splatoon-t, meg csak Zeldát, meg izét. Hogy... mi mást jelentenének be? For real? Mire számítunk? Ez ilyen... I don't know, man. A Blizzard a fennállása óta abból csinált bizniszt, kiadtak egy játékot, és azt 10-20 évig támogatták. Nem abból élnek, hogy kiadnak 2 évente egy Assassin's Creed level szírszart, és box price-t adjanak el, abból élnek, hogy mikrotranszakciókat adjanak el, meg kiegészítőket adjanak el, meg DLC-ket adjanak el a játékokhoz, amiket az emberek mi a fasz szeretnek és élveznek. Mit csinál az órám? Amit az emberek szeretnek meg élveznek. És értem, hogy aki... Ez teljesen bekattant. És értem, hogy akik így nem játsszák ezeket a játékokat,
azoknak így semmit nem adnak ezek a show-k. Én értem. Akkor miért ülsz előtte és várod azt, hogy majd valami lesz? Én nem gondolom, hogy ez egy probléma, hogy egy játékstúdió nem fossa ki magából az éves megjelenéseket, csak azért, hogy valami újat tudjanak bemutatni. Ha majd lesz valami... Mi a fasz? Hogyan faszomba rángat ez? What the fuck is going on? Ha majd lesz valami olyan ötletük megint, mint az Overwatch, amit aztán meg is tudnak valósítani, meg ami mögött van szenvedély, kreatív energiák, tudják, hogy ez működhet, mit tudom én, akkor majd lesz. De addig meg hődrögni azon minden évben, hogy most se adtak ki egy teljesen új IP-t, az ilyen... Mi a